Üdvözöllek titeket, sziasztok! Ez itt a Szivarmesék második évad második része. Ugyebár az első, vagy a második évad első része az csak egy ilyen kis kezdcsináló és beharangozó volt. De hát ma már csapjunk a lovak közé, és ami azt jelenti, hogy a mai szivarunk a Christoph Original Maduro Churchill méret lesz. Interjúvoló párom, vagy meginterjúvasztató párom, hogy én mondjam, Kós Noella, én pedig Varga Dániel vagyok. Amit a Noelláról kell tudni, hogy ő igazából mondhatni azt, hogy mi így hívnánk, hogy koca dohányos, koca szivaros, de mivel körülbelül hetente mennyi szivart szívsz el? Hát szerintem 4-5 szivar maximum. 4-500 szivar, tehát ezt ide rakom akkor mégis, mert ez nagyon halk lesz. Jó. Szóval 4-500 szivar, az azt jelenti, hogy az már nem annyira koca szivaros, de én őszinte legyek, mivel nagyjából azért végig kísérem, az a 4-5 szál, az 2-3 szál. Szóval... Na jó, inkább azt mondom, hogy nyáron. Nyáron, igen. Télen kevésbé. Télen kevésbé, így van. Visz rá a lélek. Ti is így vagytok vele? Én pedig, ahogy megszokhattátok, hogy még nem mutatkoztam be, akkor Varga Dániel vagyok. Én leszek az állandó, hogy így mondjam, fő, aki mindig képvisel és mindig interjúvoltat valakit. Noellát azért szerettem volna most per pillanat meginterjúvoltatni, hát hogy kezdjünk egy szép nővel. Amúgy is tudjátok, hogy a párom szerintem, úgyhogy innentől kezdve nem egy nagy dolog ezt elmondani. Mondjuk azt, hogy könnyű is volt így kicsábítani, bár a kamerát nem szereti, de én szerettem volna mindenképpen, hogy egy kezdő szemszögéből is nézzük meg ezt a szivart, ugyanis egy kicsit ellentmondásos, de szerintem kezdjünk el szivarozni minél előbb. Kinyitom ezt a Marius Vizár humidort, és most egy kicsit kevésbé láttok engem, de megpróbálom kiszedni ezt, és kiveszek 2 darab szivart, 1 és 2. Le is helyeztem ide őket, ezt pedig visszacsukom, hogy lássatok engem. Per pillanat a humidorom az 67%-on van, ami azt jelenti, hogy nincsen túl humidifiálva. De tényleg kezdjük el szerintem, mert körülbelül 2 órás szivarról beszélünk. Melyiket választja a hölgy? Bal vagy jobb? Hát nem tudom, hogy tudhatják-e a nézők, hogy tegnap már elszívtunk egyet, és eléggé változatos volt a hangulat és a fogadtatás. Ugyanúgy, hogy tegnap kicsit szárazabb, ez a 67%-nak köszönhetően. Hirtelen. Hú, de ez tökéletes vágás. De csak nagyon száraz tényleg. Tökéletes vágás, ezt kirakom ide, mert ugyanis tele vagyunk az egész asztallal. Én Dupont, mind a ketten Duponnal gyújtjuk meg. Gyorsan el is indítom a stopper órát, hogy pontosak legyünk, ugyanúgy, mint ahogy tegnap is tettük ezt. Most indítom, és mind a ketten most is kezdjük el. Ahogy láthattátok, én az indítást azt lecsípéssel kezdtem, bár ezt mondhatni azt, hogy el akarok valami kis titkot árulni nektek. Annó szerintem jó pár 5-6-8 éve, amikor már így nagyjából úgy gondoltam, hogy én egy nagy szivaros vagyok, 2-3 év szivarozás után, akkor úgy gondoltam, hogy megtanulom ezt a körömmel malacfalok lecsípési technikát. És hát milyen malacfarkú szivarom volt egyedül, behike. Hát el nem tudom nektek mondani, hogy hány darab behikét rontottam el úgy, hogy nem tudtam normálisan lecsipni, és belecsiptem a fejnek a borító levelébe. Úgyhogy valamelyiket ki kellett dobnom, valamelyiket nem, de hát mondjuk azt, hogy már akkor is drága volt, de akkor még nem volt egy ilyen drága, mint most per pillanat a behike szivarok.
A Noella pedig egy egyenes vágási technológiával nyitotta le, egy guillotine vágással, tökéletes vágás, nem tört a szivar. Ahogy elmondtuk, per pillanat kb. 67%-ban van a Marius Vizar humidorom, és ez nem a reklám helyett, csak én szeretem őt nagyon, még Noella nem, de azt majd erről majd mesélünk mindjárt. Nem erről van szó. De erről van szó, erről. Erről, mert hogy nem a márkáról van szó, hanem erről pontosan, erről a humidorról. Így van, nagyjából pár szót mondok a szivarról, szóval ez egy, ahogy láthatjátok, én közben azért pár fotót fogok nektek csinálni, és azért, hogy a videóba bele is tudjam tenni, egy indításról már lövünk is egy képet. Szóval ez egy Christoph Original Maduro Churchill szivar, amit a Christoph Cigars vagy Exclusive Cigars nevezetű gyárban csináltak, Charles Fairmont SA tartozik hozzá. Ez egy kézzel sodort, Churchill méret, Pareo az alakja, a szín az természetesen, mivel Maduro szivarról beszélünk, ezért Maduro, származási helye az Dominika, töltőlevél az kubai habanó, amit a Dominikai Köztársaságban, illetve Nicaraguában cserjesztettek ki, a kötőlevél az kubai habanó Dominikai Köztársaságból, borítólevél pedig egy brazil Maduro borítólevéllel van. A méret az nagyjából 18 centi, az 7 coll, vagy 7 inch pontosabban. 7 inch és 50-es gyűrűmérettel rendelkezik. Per pillanat, ahogy elmondtam, 67%-os páratartalom van a humidoromba. A piaci ára ennek a szivarnak körülbelül 8,5 és 13 dollár között van, tehát vegyük egy 10 dollárnak, 3650 forintnak átlagba. Magyar forgalomban én úgy tudom, hogy nem kapható. Az a vásárlás helye az Amerikai Egyesült Államokban vásárolták nekem 2023 márciusában, és ahogy a Noella is mondta, az tegnap már elszívtunk egy-egy szálat. Ennek a kiadása az 2005-ben történt ennek a szivarnak, ez volt a Christophnak, amikor már Christoph nevezetű szivar lett, akkor a második szivarja, és 2015 április 24-e óta kapható az európai forgalomban, német forgalomban mondjuk így. Elszívás, hány darabot szívtunk el ezelőtt? Körülbelül egyet tegnap este, direkt azért, hogy készüljünk nektek. Amit mindenképpen kell tudnotok, és ezt minden műsor elején el akarom mondani, a szivarokat a saját magam vásároltam, és értékelem a saját kizárólagos érzéseimre és tapasztalatomra alapozottan, vagy a saját tapasztalatunkra alapozottan. Az érzékelésben és a tapasztalásban való eltérések nem jogszerűek, nagyban függ az aficionádók eddigi tapasztalatától, érzelmi beállítottságától és közben fogyasztott italok mienségétől és mennyiségétől. Tehát ezek nem egy olyan dolog, ami kőbe van vésve, ugyanúgy, ahogy a szivaroknak az érzékelése, szivaroknak az ízérzékelése sem egy kőbe vésett dolog. Nagyon sokan nagyon sok mindent leírnak. Úgyhogy megpróbáljuk ezt a 2 órát, nagyjából közel 2 órát élvezetessé tenni, de most át is adom a szót Noellának, és arról kérdezem, hogy hogyan is történt meg az első szivarozása. Illetve milyen élmények voltak? Hát nekem sose volt semmilyen közöm szivarhoz, tehát én fiatalon, nem mint hogyha most nem lennék az, de én cigarettáztam egy rövid ideig, nyilván ilyen buli cigis voltam. Aztán amikor én felkerültem Pestre, akkor ezt így teljesen elhagytam. Bejött az Ájkoz, de nekem nem. És aztán tavaly márciusban ismerkedtünk meg Dániellel, és áprilisban szívtam el az első szivaromat egy szivarklubban. Segíts ki kérlek, hogy melyik szivarklubban? Operatrafikban voltunk talán? Az Operatrafikban, igen. Üdvözöljük innen is Petit, Fizi Peti barátunkat. És hát azóta, hogyha alkalom van, és szivarklubban járunk, akkor én is szívesen szivarozok. Szóval Peti, köszönjük, hogy adtál nekünk helyet első szivaros randira. És milyen tapasztalataid vannak a szivarokkal? Hát, ahogy te szoktad hívni ezt a csillagvizsgálós élményt, szerencsére annyira túl sok nekem ilyen nem volt. Nekem annál több. A Macanudónak a fehér gyűrűs szivarja, nem tudom, hogy melyik Macanudó az. Inspired, Igen. nem tudom, White,
meg nem mondom, hogy mi a pontos neve, de igen. Talán az volt az egyetlen, amitől úgy rosszul voltam, de mondjuk a körülmények sem voltak úgy adottak, hogy tehát a nyár kellős közepén a héven utazni egy fél órát, miután elszívtál egy szivart, és előtte nem ettél, az annyira nem ajánlatos. Miket kell csinálni akkor, hogyha valaki, tehát most per pillanat nyilván a nikotin sokról, vagy a nikotin idézőjelesen mérgezésről beszélünk, elnézést, ez egy búvárkorty volt nyilván. Szóval hogyan tudod, miket érdemes csinálni akkor, amikor mondjuk valakit elkap ez a nikotinsokk? Hát mindenképpen inni kell sokat, vizet leginkább, vagy valamilyen cukros üdítőt, esetleg kólát, enni kéne egy kis tejcsokit, vagy étcsokit, éppen ami van. A lényeg az, hogy vigyünk be valamilyen Étcsokival nem járunk olyan gyorsan. jól, hogyha 100%-os étcsokival Hát, beszélünk. de nem sok helyen lehet olyat kapni, úgyhogy Igen. általában az étcsokik mostanában ilyen 55% körül mozognak. Ez borzalmas amúgy. Amúgy pont a szivarozás miatt szerintem az egyik legrosszabb dolog, hogy elkezdték leszedni. De váltsunk is gyorsan a szivarra. Mik azok az első ízek, amiket per pillanat érzel, így az első harmadában, akár a gyújtás után, mert most még egyik oldalad neked kicsit Igen, az elmaradt. most én jártam úgy, mint te. Most Nem. ugyanúgy jártam, mint tegnap. Így van, így van. Igen, majd meglátjuk, hogy most hogy korrigálja ki magát. Nekem ugyanúgy, ahogy tegnap este is, a krém, ami elsőként bejön, és nekem az a meglepő, mármint, hogy így másik szivaroktól eltérően, hogy az elején sem bántó, mármint orból kifújva. Nekem. Krém, meg kávé, meg étcsoki, ami az első így bejön. Elmaradt a hidegkóstolás az adásnak a hosszúsága miatt, hogy próbáljuk normálisan, mert hogy azt tűztük ki most is célul, hogy mindig együtt fogjuk szívni a szivart, és ugyanazt fogjátok érezni. Én per pillanat, hogyha lehetek őszinte veletek, és mindig az vagyok, úgyhogy szájban étcsoki, kávé és só, inkább ezt mondanám. Talán egy kis, így ennyi idő után jön egy kis bőr talán hátulról, de inkább a kávé az, ami domináns, egy espresszó kávé nekem az, ami domináns. Az étcsoki, illetve ez a bőr, az étcsoki az másodlagos, a bőr az harmadlagos. Retrohélbe. Retrohélben jön nekem meg a krém, vagy inkább mondjuk azt, hogy ez a light. Benne van a kávé. De ennyi. Ennyi, igen. De sajnos ennyi. Próbálok nektek egy pár érdekességet az egészről, az egész szivarról és az egész Krisztofról nektek megosztani, mert készültem nektek egy pár érdekes dologgal, de mellette nyilván nagyon fontos az, hogy próbáljunk egy olyan dolgot átadni nektek, mint a szivarozás, az hogyan is történik, illetve mi is lesz a lényege. És ehhez szerintem mindenképpen hozzátartozik a történelem. Te tudsz valamit a Krisztóf szivarokról? Nem, de nagyon szívesen meghallgatom. Hát tudtad-e, hogy a Krisztóf szivaroknak a tulajdonosát Glenn Case-nek hívják, és 2004-ben kezdett el foglalkozni szivarokkal, ami előtt 18 évet pénzügyi szektorban dolgozott, és 95 és 2004 között volt 3 banknak a vezetője, és a feleségének volt szivaros kötődése. Így van, a feleségének szivaros kötődése volt, a feleségének az volt a szivaros kötődése, hogy ő broker volt, és ugyebár minden szivar cég, minden dohányárusító és szivar cég, amikor elkezdi az életpályáját, az útját, akkor soha nem lesz annyi pénze, hogy belső pénzügyi tanácsadókat foglalkoztasson, és mindig egy külső brókereket foglalkoztat, azonban ennek a legnagyobb problémája az, hogy a külső brókerek, ahogy elindítják és egyre nagyobb lesz a bevétele a cégnek, a külső brókereket az első kanyarba ki is rúgják, és utána felveszik a saját pénzügyi asszisztenseiket.
Úgyhogy jött egy olyan időszak Glenn Case-nek az életében, hogy elkezdte, megutálta a bürokráciát és a politikát, és azt mondta, hogy jó, akkor innentől kezdve nem dolgozom ebbe, és majdnem fél éven keresztül, ugyebár mit csináljon, segített a feleségének, próbált beleilleszkedni ebbe a részbe, azt gondolta, hogy megpróbálja magát brokernek, azonban ez, hogy a felesége pedig nagy részben szivaros cégekkel foglalkozott, és innen volt a kapcsolata úgynevezett, egy pillanat, ebbe kell, Rolando Villamil-lal volt egy kapcsolata a feleségének, aminek Glennnek is lett egy kapcsolata, és volt egy Rolando Villamilnek volt mindjárt megmondjam nektek, pontosan ebbe a Charles Fairmontnak a gyárnak az igazgatója, hülye vagyok, mert hát igazából a Charles Fairmontban csinálják, úgyhogy szóval a Charles Fairmont gyárnak az igazgatója volt, és fél év után Glennnek elege lett abból, hogy minden egyes szivaros cég, és volt egy nagyon nagy, volt egy beszélgetése, amiben nem árulta, hogy melyik volt az a nagyon nagy cég, akiknek segítettek, de sikeresen segítettek nekik, és ők is kirúgták őket, mind a ketten, és következőre, amikor Rolando Villamil ment hozzájuk, és szeretett volna egy új szivarmárkát elindítani, akkor azt mondta neki Glenn, hogy tök jó, hogy itt vagy, imádlak, viszont ne haragudj, de nem fogok neked segíteni ebbe az egészbe, nem fogok neked innentől kezdve segíteni, viszont szeretném azt, hogy az én, vagy szeretnék elindítani egy szivaros márkát, és Rolando Villamil pedig azt mondta neked, hogy vagy azt mondta neki, hogy oké, és felajánlotta a segítségét Glennnek, azzal a mondattal, ha tetszett az, amit a gyáramban láttál, akkor segítek felügyelni a gyártást. És szerintem ez egy nagyon nagy dolog volt, mert 2004-ben Rolando Villamil kb. 23 éve volt bent a szivaros történetekben, hogy így mondjam, a szivar készítésben, és az egyik vezető embere volt ennek, 2021-ben halt meg, és akkor több mint 23, mert 49 éve munkásságot hagyott maga után. Szóval, amit még kell közben mondani, az, hogy én teát és vizet iszok közben. Én, ahogy megszokhattátok, általában ilyen tiszta italokat iszok, próbálok. Szóval, visszatérve Glenn Case-re, mondta, hogy elindítja a gyárát, Rolando Villamil felajánlotta a segítségét, és azt elmondta, hogy ha amit eddig láttál a gyáramban, az tetszett neked, akkor bármikor én is szívesen segítek neked. És körülbelül Glenn Case-nek, tudod, hogy mennyi? Glenn Case-nek, aki el akarta indítani a szivarozást, azt szerinted mennyi találkozása volt a szivarra, vagy milyen szivaros volt akkor, amikor ezt kitalálta 2004-ben? Hát alkalomattán ő is szivarozott, de nem volt rendszeres szivarfogyasztó. Na, ő aztán tényleg kocadohányos volt, mert azt jelenti, hogy csak ilyen ízesített szivarkákat szívott, és meg is kell keresnem, hogy Pasher Sweetseket szívott, és a Harold's Pool Hallban a barátaival, amikor összejöttek hetente egyszer, maximum kétszer. Ez volt a nagy szivarozása. És ő így vágott bele, igazából egy angol-német felmenőkkel rendelkező családból, Chicagóban egy csávó, aki Chicagóban így mindenki egy gringónak nevezte, mindenki egy kívülről jött gringónak nevezte, Chicagóban, aki nyilván szivarokkal foglalkozik. Ez egy nagyon extrém és nagyon nehéz elindulása volt, azonban Glenn azt nyilatkozta, hogy ő ezt nagyon szerette, és nagyon szerette azt, hogy így kitűnik a tömegből. És ami tényleg rettentően szép, és rettentően jó, hogy Glenn azt mondta a szivarozásánál, hogy neki a minőség, következetesség és a rendelkezésre állás, azaz a hozzáférhetőség volt mindig a szlogenje. Így indította a szivarmárkáját, és az első szivarmárkája, az, ahogy említettem, az a Exclusive Cigars volt, ez 2004-ben elindította, és 2005-ben váltotta le Christoph Cigárra, és az elmondása szerint amíg Exclusive Cigars néven működött, addig nem volt semmi olyan szivarja. Kaptál egy legyet? Szóval nem volt egyetlen egy olyan szivar se, ami kitűnt volna, viszont amióta a Christophra váltott, és a Christoph Cigarsra váltott, azóta azt mondta, hogy a legkelendőbb szivarja máig is pont az, amit mi szívunk, ez pedig a Christoph Original Maduro Churchill méretű szivarja.
Churchill és a robosztó között megosztik a nézettség. Magyar forgalomban én úgy tudom, hogy nem lehet kapni Churchill méretet, csak Madurot, úgyhogy azt tudtok venni, vagy Koronát elméletileg. Szóval ez egy kicsit ilyen, mondjuk azt, hogy olyan szivart szívunk, amit ti nem tudtok, de hogyha a környező országokba mentek, akkor én úgy tudom, hogy ott lehet vásárolni. Romániában biztos, mert ott láttam is, illetve Szlovákiában is láttam már ilyen szivart. De még nem vettem, úgyhogy az elsőt azt tényleg Amerikából hozottuk. Tudod, hogy mi a különbség az amerikai és az európai szivarok között? Nem. Azt tudom, hogy erősebb az amerikai. Általában ennyi a különbség. Magasabb nikotin tartalommal rendelkeznek az amerikai piacra gyártott szivarok, amit kifejezetten amerikai piacra gyártanak, és itt meg is oszlik egyből. És ez miért van? Azért, mert az amerikaiak sokkal jobban szeretik az erős szivarokat, a magasabb nikotin tartalmú szivarokat. És itt meg is oszlik, ahogy az előbb is elmondtam, vagy elkezdtem, meg is oszlik az elsődleges vélemény, ugyanis nagyon sokan úgy gondolják, hogy akkor, amikor valamilyen szivart már oda gyártanak, és utána jön el az európai részre, akkor ugyanolyan nagyságú nikotin tartalmú szivarok kerülnek az európai piacra is, mint az amerikai piacra, és egyesek meg úgy gondolják, hogy igazából ketté oszlik ez, szóval nincsen végső pont ennek a mondatnak a végén, nem tudom azt mondani, hogy tényleg így van, vagy tényleg nem így van. Én azt mondom, hogy a Mendemonda szerint az, amit először amerikai piacra visznek, annak mindig magasabb a nikotintartalma, és De utána ezt tapasztaltad is már, nem? egy párszor tapasztaltam, például a kamacsó abájával, amit Amerikából, itthonról vettem, itthon semmi bajom nem volt, pontosan nem itthonról, hanem Németországból. Viszont amit Amerikából vettem, az konkrétan volt olyan, hogy olyan csillagvizsgálóra szívtam magamat, hogy azt el nem tudom mondani. Most bővebb füstje van, mint tegnap. Nem lehet, hogy az időjárás? Vagy nincs összefüggésben a kettő? Hogy tegnap hidegebb volt? Tegnap pár fokkal volt hidegebb este igazából, már tegnap este szívtuk el ezt a szivart, és az elsődleges élményünk az volt, hogy az elején nagyon kevés füstje volt, nem volt átszívható, nem volt, tehát olyan volt, hogy teljesen Szelelt? túlságosan szelelt a szivar mind a kettőnknek, alig volt füstje, nagyon nehezen tudtuk szívni, ami azt jelentett, hogy 3-as, 4-es szívás technológiával kellett beleszívnom állandóan ahhoz, hogy azt érezzem, hogy van valamennyi füst benne. Igazából ilyen érdekes volt az egész. Per pillanat, amit megjegyeznék még így a szivarnak a lábrészébe érve, mert ugyanis jól tudjuk azt, hogy alul van a lábrésze, így majdnem 20 perc szívás után. Még mindig ez a kávés íz, ami dominál, nekem nagyon erősen, és sajnos a borsós íz, és ez azért rossz és azért negatív, mert Glenn Case akkor, amikor gyártotta ezeket a szivarokat, és adott tavaly egy interjút, tavaly adott egy interjút, akkor azt mondta, hogy minden olyan szivar, ami erős fűszeres vagy borsos jellegeket kap, azt mindegyiket kidobja a piacáról. Ő személyesen kóstolja ezeket a szivarokat legutolsó részben. Barátai is segítenek, illetve nyilván a keverés után nagyon sokan próbálják ezt a szivarokat. Viszont az ő elmondása szerint, hogy minden fűszeres és borsos ízű szivart azt egyből kidobnak, és gondold el, hogy olyan szinten dobják ki, hogy a keverékeket azt egy ilyen nikotin rágó paszta, vagy nikotin, mindjárt megmondom nektek, hogy mi is, mert azt is felírtam. Na persze, hogy most nem találom, szóval egy ilyen nikotin tapasz, vagy nikotin rágó tapasz cégnek adják el azokat a dohányt teljességében. Szóval ez is egy ilyen különleges dolog, és ebből kifolyólag van egy ilyen érdekes része, hogy valamiért nem, és az előbb, amit elkezdtem még mondani, és kicsit elkalandoztam megint, szóval Glenn Case akkor, amikor elkezdett, még 2004 előtt, tényleg csak a haverjaival ült össze egy ilyen ízesített szivaroknak a szívására, azonban az elmondása szerint, amióta 2004-ben megalapította a gyárat, napi 5-7 szivart szív el, és teljesen ő úgy gondolja, hogy a szivart azt minimum gyűrű alá, tehát az utolsó gyűrű alá el kell szívni, hogy érezd a fejnek az erősségét is.
ami azért egy 5-7 szivar azért elég kemény lehet minden nap. És akkor, amikor megalapította a céget, azért volt nagyon érdekes ez a Kristóf, mert az első 9-10 évében ő volt az, aki minden nap és mindenkit felkeresett személyesen. És elkezdett, mivel Chicagóból indult, ezért elkezdett Wisconsinba, Utahba, így a környező Illinoisba, különböző államokba menni, és remélem jól mondtam, mert valahol fel van írva, de nem tudtam most ránézni. Szóval ezekbe az államokba kezdett először elmenni, meg is minden egyes szivarboltba és szivar kereskedőhöz elment, hogy neki van ez a Kristóf szigárja, és az első 10 évében majdnem 220 napot utazott évente, és most már, hogy nagyjából tudott egy kereskedelmi vezetőt magának találni, így most így megúszta, úgyhogy napi 50, vagy évente 50 utazási napja van körülbelül. Úgyhogy ez is egy ilyen érdekesség Glenn Case-ről. Szóval a felvonalban most per pillanat nekem olyan egyenes égése van, mint hogyha lézerrel vágták volna. És a másik az, hogy nagyon szép hamuja van, kicsit nyilván a pofázásom miatt kicsit szét van nyílva a középső része, itt majdnem a másfél centinél, vagy 2 centinél. Neked a teteje is szét van nyílva. A teteje is. Nekem a teteje az nem nyílt szét, nekem itt van egy kicsit szétnyílva, ezt is lefotózom nektek, és ezt is beleteszem, ha le tudom. Aha, az látható. Sokkal több füstje van, mint tegnap volt, sokkal élénkebb a füstje, erősebb, erőteljesebb. Én azt mondom, hogy a tegnapi pontozásom, az el kell árulnom nektek, a 100/57 pont lett, tehát egy nagyon lehúztam ezt a szivart. Most egy kicsit szerintem jobban fog teljesíteni, és nyilván ezért szoktam mondani nektek, hogy egy review-nál nagyon fontos az, hogy minimum 300 szivart szívjatok el, mert abból lehet, hogy az egyik rossz sodrással van. Nem tudom, azt tudtad-e, hogy milyen fajta csomózási technológiával, vagy milyen fajta technológiával csináltak, ugyanis lehetett látni, igen, hogyha lesel, akkor te is fogod tudni. Nem jutott eszembe. Nekem se jut eszembe. Entubár. Entubár, így van. És mit jelent az Entubár csomózási technológia? Na, erre már nem tudok válaszolni. Az Entubár csomózási technológia az egy régi fajta csomózási technológia, ami azt jelenti, hogy mind a két végén megcsomózzák a szivart, ezzel tömörebb és keményebb szivart tudnak létrehozni, mégis úgy a csomózásnak a hatására, mégis nagyon könnyen átjárható, könnyen átszívható, könnyen szellőzhető szivart hoznak létre. Ezáltal könnyebben jár át rajta a levegő. Hogyha megnézzük már alapból a szivarnak a külső jegyeit, a borító levelet, hogyha megnézzük egy nyilván kézbe fogva egy enyhén olajos levelet kapunk, és nyilván ezt a legelején kellett volna mondani, de hát még mindig a fej részében vagyunk. Egy enyhén olajos külső jegyeket kapunk, benne tegnap sokkal erőteljesebb erezettség volt látható, ma sokkal szebbek az erezettségek rajta. Ebből is próbálok nektek pár képet csinálni, hogy lehessen látni, hogy vannak bent ilyen kis göcsörtök folyamatosan, ami arra enged következtetni, hogy a szivar az egy kicsit ilyen nyersebb készítési technológiával jött létre. A tetején egy malacfarokban van, míg az alsó részén, tehát a láb részénél szintén egy csomózási technológiával, az Entubár csomózási technológiával van létrehozva a szivar, sodorva a szivar. Rajta a gyűrű 2 darab fejgyűrűt fogunk kapni. Mind a kettő nagyon elegánsan létrehozza szerintem a szivarokat, mert sokkal világosabb a gyűrűje, mint például a szivarnak a teste. Tehát egy Madurónál sokkal világosabb. Mondjuk azt, hogy egy Connecticut-szerű színt kapunk vele, a gyűrűvel, és a felirat rajta az pedig nem fekete, hanem egy ilyen sötétbarnás felirat van rajta. A teljes feliratot és díszítést ezzel hozták létre. Az alsó vékonyabb gyűrűre középre Maduro van ráírva, ezzel a színét fogja jellemezni, és két oldalt egy-egy ábrácska van, ami a felső gyűrűnél a Kristóf szigár alatt van tükörben megcsinálva, mint hogyha azt ketté vágták volna azt az ábrácskát, díszítést, és a bal oldalára a Madurónak az M betű mellé, illetve az O betű mellé hozzárakták fél-félbe. A felső gyűrű az Kristóf, egy ilyen bolt íves feliratban van a Kristóf felirat, majd
majd az alatta, ahogy már említettem, ott van ez a díszítés, és fölötte pedig a Hechuan Mano Dominicana, tehát egy Dominikában kézzel készült szivarról van szó. Per pillanat jobb oldalára Dominican Republic van írva, a bal oldalára pedig Hechuan Mano. Ha megnézzük a szivart, és nekem elkezdett egy kicsit szétesni, hogyha megnézzük a szivarnak a gyűrűjét, akkor ilyen 45 fokos szögekben van összetéve egy ilyen hátsó ábrája. Mondhatnám azt, hogy ilyen távolról megnézem, olyan, mint hogy ilyen új lenyomatot képezne ez az egész, de egy ilyen 45 fokos dőlésszögben van összetéve, fölül már egy ilyen 45 fokos lejtésbe, azt emelkedésbe, emelkedésbe, és így megy le a szivar, és ez enyhén néhol kapott fölül egy árnyalatot, és így egy tök szép kis ilyen kis boltíves levezetésben van az egész árnyalata, hátul pedig a gyűrűjén egy ilyen lezáró embléma van, amit nem is tudom az, hogy mi, de azt majd, hogyha tudjátok, akkor segítsetek nekem. A gyűrűt ugyebár mindig úgy nézzük, hogy a fölfele van a feje, a gyűrű az jobbra lejáró gyűrű, tehát jobbra bontható gyűrű van mind a kettő, mind a vékonyabb, tehát az alsó fejgyűrű és a felső fejgyűrű esetében is. Na, mesélj a szivarodról. Hát lassan le kell hamuznom, az biztos. Ugyanolyan tömör a hamuja, mint tegnap, de szerintem arról is tudsz majd képet becsatolni, hogy nekem esett le 50 perc után a hamu, neked meg... 1 óra 21 perc után. 1 óra 21 perc után, igen. Szóval ugyanúgy korrigálta, mint tegnap. Tehát félregyújtottad és egyből korrigálta? Igen, egyből korrigálta. Most jobban szét van esve a hamu, mint tegnap, de mellette szól, hogy sokkal bővebb a füstje, szerintem. Nem szeretem ezt a kifejezést, de igen, sokkal bővebb, sokkal tömörebb, inkább sokkal sűrűbb a füstje. Látható a füstje most, érezhető a füstje most. A tegnapi szivarnál abszolút nem volt elmondható, sőt annál szinte szenvedtem az első részében. Most érzem a krémességet azáltal, hogy van füstje, érzem ezt a kávéízt. Mondjuk azt, hogy a fejnek az alsó részében kezd ez a krémes íz egy kicsit nekem kicsit erősödni, én azt érzem per pillanat. És a kávé, mert talán meg jobban megszokja az ízlelőbimbóim, és a kávés íz most nekem kicsit halványodni kezdett. A bőr talán azt lehet mondani, hogy még mindig megvan egy ilyen harmadik rangú ízlelésben, de nem mondanám. A egyes leírások szerint ez általában a szivar, az mondhatni azt, hogy mit mondtak rá, hogy édes jegyekkel van, és a fejnek az alsó részében, illetve a testnek a felső részében karamell, illetve gyümölcsös jegyek felfedezhetőek. Hát én ezt tegnap se fedeztem fel, úgyhogy kíváncsi leszek a mai részben, hogy ezt a karamellt és a gyümölcsös, illetve pontosabban aszalt gyümölcsös részeket említettek. Nem tudom. Tegnap mondjuk kávét ittunk mellé. Tegnap kávét ittunk mellé, most zöld teát iszok mellé, vizet, te is zöld teát és vizet, akkor körülbelül ugyanazt fogjuk inni, ugyanazt kell elméletileg éreznünk, de hát ahogy elmondtuk a műsor elején is, soha nem fogjuk ugyanazt érezni, természetesen, mert mindenkinek mások az ízlelőbimbói. Glenn Case, illetve a Christoph szigárnak amikor megkérdezték Glenn Case-t, hogy melyik a legérdekesebb szivarja, akkor a 2021-ben kiadott Tres Compadres, 3 barát. Nem, Amigos. Nem, Tres Compadres lett a neve. Amit olvastunk, az csak egy előtervezet volt. Előtervezet. És Tres Compadres lett a szivarnak a neve. A Tres Compadres sajnos Glenn Case-nek egy ilyen nagyon nagy fájdalma volt, ugyanis volt egy barátja, akit említettem már, a Rolando Villamil, illetve volt egy másik barátja, az pedig Chuck Finch. Chuck Finch egy középiskolai barátja volt, Rolando Villamil pedig az az ember, aki igazából őt segítette egész életében a szivarozásban, és ahogy az előbb is elmondtam, a Charles Fairmont gyárnak volt a gyár igazgatója, a gyár vezetője, és sajnos miután meghalt
azt hiszem előbb Chuck Finch halt meg 2021-ben, talán egy hónapon belül halt meg a másik nagyon jó barátja is, Rolando, és neki ez egy hatalmas fájdalom volt érthetően, és ennek az emlékére ő kiadott egy szivart a Tres Compadres névvel, és mind a hármójuknak a monogramját ráírta, és minden egyes szivarnak a dobozán, illetve a gyűrűjén rajta van a CF, GC és az RV, tehát Chris Finch, mindjárt, Chuck Finch, Glenn Case és Rolando Villamil-nak a nevének a kezdőbetűi rajta vannak. Ezzel állít emléket Glenn Case a saját barátai emlékére, saját barátainak, és úgy gondolta, az elmondása szerint akkor, amikor megkérdezték, ezt azért csinálta, hogy a mennyekben is tudjanak ugyanúgy szivarozni, legyen saját szivarjuk, úgyhogy ez egy nagyon gyönyörű gondolat volt tőle, és így mellett állok ezért ezerrel, ez egy nagyon jó dolog volt. Glenn Case, amikor egyszer megkérdezték, hogy mi volt a életében ebben majdnem 20 évben, most már 20 évben, de ez még tavalyi interjú volt, megkérdezték, hogy mi volt a legnagyobb kihívás. Ő 3 dolgot mondott, és engedjétek meg, hogy egy kicsit lessek megint. Elmondta, hogy az első legnagyobb dolog az a keverési folyamat, és a keverési folyamat az azért volt neki a legnagyobb probléma, mert a keverési folyamat azt nem lehet tanulni, nincs leírva, nincsenek könyvek róla, tudományos szaklapok, tudományos iratok, nem lehet sehol ezt tudni, a keverés egy művészet, egy olyan művészet, amit apáról fiúra szállnak, és amit szép lassan meg lehet tanulni, hogyha van rá affinitásod. És neki mindig is ez volt a legdurvább része, és akkor, amikor például kever egy szivart, amikor létrehoz egy szivarkeveréket, akkor ő azt csinálja, hogy ő is kóstolja, de a barátait is áthívja, és vannak olyan barátai, akinek nyilván nem az az ízlése, mint neki, de megpróbálja vegyíteni ezeket, és megpróbálja kiszűrni ezeket, nyilván a keverő mesterére hallgat elsősorban, és miután ezeket leteszteli, akkor utána hoz egy végső döntést, és ővé a végső döntést, és akkor, amikor létrehozták a szivargyárat 2004-ben, akkor is ez volt neki a legnagyobb kihívás, és körülbelül egy év után, miután egy penny bevétele nem volt, mert minden bevételt próbálta arra fordítani, hogy a gyár az tovább tudjon élni, illetve meg tudjon élni, arra fordította az egész pénzét, és akkor a feleség odaállt el, és annyit kérdezett, hogy ez minden tök jó, de mikor lesz ebből bevételünk? Mert hogy ez lett most a legfőbb dolgunk, amit csinálunk. Miközben a hobbiját csinálta igazából, és a hobbiból mikor lesz bevétel. Majd a második legnagyobb akadálya a cég életében a márkaépítés, ugyanis ezt könnyen átláthatjuk, Amerikában több 100 vagy több 1000 fajta szivar megtalálható. Talán még, hogyha ezt visszamegyünk így a 1997 környékére, ha jól emlékszem, akkor több mint 50 000 család foglalkozott szivargyártással Amerikában, csak az Amerikai Egyesült Államokban, és itt nem Kuba vagy az új világ szivarjairól beszélek, itt kizárólag Amerikába. És neki ez volt az egyik legnagyobb, és a harmadik legnagyobb kihívás az tényleg az utazás volt, amit már az előbb is említettem. Na, nekem most tényleg krém és kávé. És ezen kívül most per pillanat nem tudnék semmit mondani. Megpróbálom. Pozitívabb élmény, mint a tegnapi? Mindjárt megmondom a tegnapinál mit éreztem, mert felírtam őket. Tegnapinál az első harmadnál megint bővére fogtam, második harmad, első harmad. Az első harmadnál azt írtam, hogy nagyon fontos, hogy ezen szivar előtt még sohasem kóstoltam ilyet, szóval tényleg az első Christoph Original Maduro Churchillből. És hogy van-e tapasztalatom a Christophokkal, az egyik legjobb barátom Zsom Kristóf, de tudnám említeni az ismerőseimét, Kassa Szabó, Takács János vagy akár Juhász Kristófot. Szóval, hogy válaszoljak, tényleg a tapasztalatom, amit hallottam, sokan szeretik, talán istenítik is a szivart, de igazából két részre oszlik. A szivart meggyújtva enyhe kávés ízt érzek, ami a legérdekesebb benne, hogy ezen felül max füstös. Sok szivart kóstoltam már, de akár is akarom érezni a többi ízt a gyújtás után.
csak az eszpresszós kávés íz, ami jön számon keresztül, azonban retroban kávé, étcsokoládé, kicsi fűszer, de nem bántó. 2 cm után elkezdett félreégni nekem tegnap az első harmadban, amit szép lassan a fej végére ki is hozott. Amit írnak róla az, hogy bőr, étcsokoládé, kávéba, föld, bors, retrohelbe, espresszó, édes fűszer, szóval egy része, ez mondjuk azt, hogy nekem is átjött, de nem mondanám azt. Aztán erősségre tegnap 10/4-et mondtam, ami ma is helytálló nekem. Az első harmadban. Az első harmadban egyértelmű. És tegnap egy espresszót fogyasztottam el hozzá. Úgyhogy nagyjából ennyi. Glenn Case elmondása szerint ez ahogy az előbb is elmondtam, habanó leveleket importálnak be, és ezt Dominikán és Nicaraguán, illetve a töltőlevélnél, a kötőlevélnél pedig Dominikába importált habanó leveleket termesztenek, és hogyha ezeket nézzük, akkor így a szivar egyértelműen egy krémes, kávés ízt kellene, hogy kapjon, azonban ez a borsót, vagy bors ízt, amit az óromban is érzek, és ami nem akar elmúlni nekem nagyon, talán egy kicsit enyhült így az első részére, az első harmadnak a végére. Talán erre azt mondanám, hogy egy kicsit érdekes, de hogyha megnézzük azt, hogy a borító level az egy brazil maduro, akkor talán azt mondom, hogy valamit már ebből lehet következtetni. De ő is azt mondta, hogy lehet benne borsosság, de nem bántó. Tehát egy enyhe bors lehet benne. Tegnap, amikor leraktam, akkor már konkrétan bántó volt. Azért raktam le, mert annyira... El kell mondanom, hogy tegnap, hogy amíg végigmentem a szivaron, az annyira rossz élmény volt így alapjába véve. Az elején is félreégett, a végén pedig majdnem egy ilyen 3 centis félreégésem volt. És ahhoz képest ma sokkal jobban szerepel a szivar. Nem volt annyira eres, köcsörtös a szivar kinézete. A hamut egy kicsit lágyabbnak látom a mai nap, a tegnapihoz képest. Ugyanolyan könnyen átszívható, viszont jön vele a füst egybe. Viszont azt is érzem, hogy ezáltal, hogy jön ennyi füst vele, sokkal jobban igényli az italt, sokkal jobban igényli azt, hogy ígyunk. Úgyhogy Noálla meg is mutatja, hogy ez hogyan kell. Ami nekem még mindig zavaró, ez a gyűrű. Hogy mászkál Na, mesélj a róla. szivaron. Hát össze-vissza lehet forgatni, szóval aki egy kicsit olyan stresszesebb, pont jó játék neki talán. Ez is egy jó játék. Ez konkrétan a nadrágomra esett az egész. Ez söpörben, hogy a kék, az nem a legjobb. Majd befestjük a lábadat, hogyha kék. Fekete félcen. Na, most kellene a kis porszívónk. Ugye? Szóval a leesése nekem, az első hamu leesés, az 39. percnél volt. Kevesebb ideig bírta ma a szivarom, mint tegnap neked. Tegnap 50 percig bírta a te szivarod. Most pedig nem is rázogattam. Tegnap még azzal is játszottam, hogy majdnem ilyen 1 óránál próbáltam így össze-fölle forgatni. Ma 39. percnél megadta magát a hamu. Remélem, hogy ti sokkal jobban jártok ezzel, mert én most arra azt akartam, hogy körülbelül most bátrabb is voltam, de azt akartam, hogy mondom, most úgy elszívom nektek, hogy ez tökéletesen végig egyben marad a hamu. De hát most már erre mondjuk azt, hogy a hamu verseny Noálla nyerte meg ma. Csinálok egy képet nektek. Most léptem be a test részébe. A testnek az első része. Lássátok, hogy leesés után, vagy lehamuzás, önmaga lehamuzása után mi történt.
fog esni, biztos. Akkor vedd ide a hamutálat. Nem kell még. Nem Ide. kell még. Hát azért biztonságba ide rakjuk. Ha már itt a mikrofon is, reméljük, hogy akkor Hallatszódik majd, hogy Hogy- törik. hogy törik. A testbe beérve nekem kicsit erősebb lett a borsíz. Enyhe fűszer, enyhe paprika jelenik meg a nyelvemen. Megjelenik egy keserű íz. Ezt tegnap is beszéltük. Ezt a nyársebb ízt. Talán ez egy ilyen földes íz, nem mondanám bőrösnek, inkább egy ilyen földes, keserűbb. Talán ténylegesen kávébab íz. Na most viszont azért, hogy játszunk ezzel, hogy mivel étcsokoládé és kávébab az, ami a fő ízvilága, úgyhogy szereztünk be, igaz, hogy tejcsokoládé, de tejcsokoládé kávéval. Ez étcsokoládé. Ez étcsokoládé? Uh-huh. Étcsokoládé kávé, hát akkor meg tökéletes. Étcsokoládé kávéval keveréket. Aminek egyetlen egy problémája van, hogy rá lehet szokni. Már aki. Noala nem volt bátor, ő 43. Nem. percnél Hallottam, letörte. hogy recselgett, miközben szívtam, úgyhogy inkább. De nézd meg, milyen szépen maradt. Enyém is. Az enyém olyan puzzle. Egy helyen van, nem? Szivarosok puzzle-ja, leesett hamu. Na hát akkor egy étcsoki kávé után megkóstolva. Sokkal lágyabbak és krémesebbek lettek az ízek. Én tegnap ugye teljes kávét ittam mellé, és sokkal tovább éreztem a krémet. Én meg tegnap kávét ittam hozzá, Presszót. tisztán, presszót. És nekem még nekem egy kicsit elvette a kávé ízt. És nem tudom, hogy miért. De amikor megittam a kávét, akkor inkább a kávét, annak a kávénak az ízét éreztem, amit megittam, nem pedig a szivarét. És most ezzel az étcsoki, kávés, golyók, bogyók megételével nem mondanám, hogy előnyére válik a szivarnak, mégis előnyére válik. És azért válik előnyére, mert tényleg krémesebbek lesznek az ízek, viszont a borst az sokkal jobban kiemeli az óromba. Kóstold meg, nézd meg. Viszont a nyelvemről eltűnt a paprika így.
teát. Sokkal jobban felerősíti Neked? a borsot. Borst, aha. Nagyon. Bántó lesz konkrétan. Igen. Míg előtte nem... Nem volt annyira, érezni lehetett, de nem lehetett annyira. Sokkal jobban. Szinte mar Mhm. nekem. Olyan veszed is. Szóval a testbe érve, a leírások szerint az úgy van, hogy krémes, sima karamell, föld, étcsokoládé, enyhe cseresznye. A fűszer elveszik, az ízek felpuhulnak, édesség előtör. Na, tegnap azt írtam róla, hogy ez így a számban tartva egy nagy bullshit. Karamell sajnos nem jön, pedig egy jó csokoládé és édes íz. Egy enyhe krémmel, az sima karamell lenne, mármint nem egy hétfő biceps melledzés, de sajna ennek tényleg nyomát sem látom, ami lehet, hogy az én hibám, vagy az ízérzékelésemnek a hibája, de az biztos, hogy nálam ez nem állja meg a helyét. A mai nap egy édes, van benne egy valamennyi édes íz, tényleg. Nem mondanám soknak, de talán ezt inkább lehet, hogy a krémet érzem édesnek. Bent van az a kávé, ez az espresso. De talán valamennyi karamell van benne. Én nem érzem. Azt abszolút nem érzem. Ezt a cseresznyét, azt no way. Étcsokoládét igen. Nekem gyümölcsösnek se gyümölcsös. Kávé, krém, föld. Nekem ez a három íz, ami így megmarad és ami érezhető. És talán ezért azt lehet mondani, hogy a borsónak és a paprikának a megjelenése, eltűnése az, ami egyedül egy kicsit ilyen változatosság benne. A többi, talán azt mondanám, hogy az elejétől kezdve homogénné teszi egy kicsit a szivart, ami egy szivar esetében ugyebár azt tudjuk, hogy nem jó. És talán az az érzésem ezzel kapcsolatban, hogy ami tegnap is ilyenkor már megjelent, hogy elkezdtem azt mondani, azt érezni, hogy kicsit unalmas kezd lenni a szivar. Igen, töltettől, igen. Most is, és tegnap is azt vártam, hogy egy ilyen gyenge kezdéstől, egy gyenge beharangozástól, egy gyenge, mondjuk így, hogy nem is tudom ezt, hogy mondjam, ilyen gyenge kezdeti ízspektrumtól, vagy ízprofiltól azt fogjuk kapni, hogy majd a test szinte felrobban és átjárja az ízek kavalkádja. De amikor beérsz a testbe, és már elszívtál belőle egy bő 2 centit, ami azt jelenti, hogy ugye már 40. percnél voltunk benne, és most az 50,5 percnél vagyunk, tehát 10 perc lejárata után sem kapod meg ezt. Most kezd olyan szivar lenni, mint amit tegnap említettem a legvégén, amikor leraktam a szivart, hogy a szivar tökéletes választás azoknak, akik dolgoznak, akiknek van egy 2 órás munkájuk a számítógép mellett, és akarnak egy szivart szívni, ugyanis nem figyelnek a szivarra annyira, vagy egy beszélgetésnél, amikor nem tudsz annyira figyelni a szivarra. Hogy beszélgetsz, tökéletes választás, egy maduro ízvilágot hoz, amit tényleg hozza ezt a kávés, étcsokoládés, enyhe krémes ízt. De ez van az elejétől a végéig, és nem nagyon változik benne, nincsenek betörőjegyek, nincsenek feltűnő és eltűnő jegyek, nincsenek olyanok, amik jobbak lennének, kivéve a bors és a paprika, ami pont Glenn Case-nek az elmondása szerint az nem jó, hogyha van, vagy nem jó, hogyha bántóan van. És nem tudom, nekem annyira most ez így még mindig nem adja. Nyilván mindenkinek más a bántó ízekben. Tehát lehet, hogy mivel
Egyértelmű, tehát ez egyértelműen ez kizárólag, amit én mondok, az az én ízlésvilágom, és amit te mondasz, az a te ízlésvilágod. Ezzel vagy azonosultok, vagy nem akartok azonosulni. Nyilván mi nem támadólag lépünk fel egy-egy szivar irányába, hanem azt tűztük ki célul a szivarmesék alatt, hogy a szivarokról teljes átlátást látunk, és vagy átlátást adunk nektek, és teljes spektrumba próbáljuk úgy vizsgálni a szivart, hogy mi nem kereskedünk szivarokkal, nincsen bevételünk a szivarokból, sőt csak kiadásunk van, nem kevés, és én ezeket szeretném átadni azoknak a aficionádoknak, azoknak a szivar élvezőknek, akik ülnek a kamerának a másik oldalán, és akár hogyha tudtok, akkor együtt szivaroztok velünk. Mondjuk azt, hogy és megjelent egy repedés. Ezt már fotózom is nektek. Tegnap nekem az utolsó harmadon repett meg elég szépen. Nekem ugyanígy a testnél. És ez egy L alakú repedés, ami a legnagyobb probléma. Ez nem biztos, hogy a szivar hibája. Ez lehet a 67%-os páratartalomnak a hibája is. De gyakorlatilag ugyanúgy játszott tegnap is, meg ma is, és ugyanaz a páratartalom van benne nyilván. De most is megjelent egy L alakú repedés benne, ami hát sajnos ez nem jó. Egy szivarnál ilyenkor mindig egy fals szívást hoz létre, vagy egy fals szívásnak ad esélyt, hogyha nem annyira jó a borítólevele, vagy éppen a kötőlevele ebben az esetben. Hogyha a kötőlevél engedi a levegőt, akkor itt gyorsan ki fog szökni, és így a szivarnak az ízvilága az még jobban elveszik, de mindjárt meglátjuk úgyis. Tudod, hogy mi okozhatja még a repedést a alacsonyabb páratartalomon kívül? Nem. Nyilván ugye száraz a szivar, de ez ugye az alacsony páratartalom miatt van. Esetleg túl erős a sodrás. Túl erős, vagy inkább mondjuk így, hogy rossz sodrás. A rossz sodrásba beletartozik az is, hogy alagutak vannak benne. Az is beletartozik, hogy valamelyik része túl kemény, illetve túl puha. És akkor, amikor megkapja a nedvességet ugyebár a szánkból, akkor onnantól kezdve ennek egy olyan problémája van, hogy az egyik része jobban felpuhul, mint a másik, és így nagyobb lesz a térfogatváltozás, és ezért kinyomja magát. Vagy a kötőlevél minőség? Kötőlevél minőség az, hogy megtört mondjuk a szállításkor, vagy bármikor, nyilván az is, ugye, de nem kötő, hanem a borítólevélnek, hogy ugyanis egy borítólevél általában vékonyabb, mint egy papír. És általában az a legdrágább része nyilván a szivarnak. Viszont égésre azt mondanám, hogy szinte tökéletes, tényleg. Nincsen félreégés benne nagy. Nekem egy picit most. Neked van egy enyhe, az enyém az még nekem tegnap a legvégén jelentkezett a félreégés, a testnél nem volt, a fejnél volt egy félreégés, de most tökéletesen hozza magát, tényleg ilyen lézerrel vágva körülbelül az az érzésem. És akkor beszéljünk most ne erről a szivarról. Beszéljünk arról, hogy mit ad neked a szivarozás. Miért szivarozol már? És nyilván, oké, azért amikor együtt elmegyünk, akkor szivarozol, és olyan szivarokat szívsz, amit nagyon kevesen szívtak szerintem, sajnos még a nézők közül is. De hát ez nyilván egy szép nőnek, ez szerintem kijár maga mi voltából is, mert hogyha bárhova megy egy szebb nő, akkor a férfiak egyből körbeveszik, főleg a mi eléggé, mondjuk így, hogy számveszett női szivarozásban, mert hogy ezért nagyon kevés nő szivarozik, és egy-egy klubban szerintem mindig alacsony százalékban vannak jelen nők. Nálunk ketten szivaroznak nők. Mármint az Ági
Meg Kozák Ági, így Dr. van. Kozák Ágnes, Igen. te is. Meg néha betéved egy A nálunk az per pillanat itt a Noella, szivaros párja. nálunk itt per pillanat azt érti a Noella, hogy mi itt egy bizonyos klubba tartozunk, amit nem tudom, hogy említhetünk-e vagy nem, majd a következő vendégünk elmondja, hogy említhetjük-e vagy nem. Mi egy ilyen pesti szivarklubba vagy budapesti szivarklubba tartozunk. Privát. Igen. Egy privát szivarklubba, ahol összejövünk általában. Kozák Ági az, aki általában jelen szokott lenni. Most például a vidéki Csabi is elhozta a feleségét, ő is szivarozik, ő is elkezdett szivarozni. Néha-néha Ági is hoz egy-egy barátnőt, aki betéved. Úgyhogy így egyre többen szivaroznak. Most mondjuk azt, hogy Balázs is, Lovász Balázsnak és a párja, az új párja. Ő is elkezdett. Igaz, hogy még csak toszkanálókkal, de hogyha minden igaz, akkor még ő is szivarozik. Úgyhogy... Mit gondolsz, jó kezdet egy toszkanáló? Vagy így elferdíti a szivarról alkotott véleményét? Így Mit nevezünk szivarnak? De ez megint az én véleményem. Mit nevezünk szivarnak? Szerinted nem szivar, amelyik ízesített. Így van. Szerintem nem szivar, az ízesített szivarokat nem lehet szivarnak nevezni, és ezért is volt a Glenn Case-nél egy ilyen kis mosoly az arcomon. Ugyanis a szivaroknak az a jellemzője, hogy ugyebár a szivarok cukor, víz és dohánylevél az, amit felhasználnak. Melasz, így van. Hát amit felhasználnak alapjába véve a szivaroknak a készítésére, nincs benne kémiai anyag. Még egy ízesített szivarnál mindenképpen kell bele kémiai anyagot rakni, és ezáltal elveszíti azt a már elnézést, de egészségesebb mi voltát, vagy egyenesebb és tisztább mi voltát, és inkább talán ez lenne a legjobb kifejezés, a tisztább mi voltát. És ezért én szerintem... Vagy a dohány ízét elveszi, így van. Mert eleve, hogyha azt akarom, hogy egy kezdő megtanulja, hogy mi a szivarozás, illetve mik a különbségek a szivarok és a szivarok között, akkor egyértelműen abba az irányba terelném, hogy soha ne szívjon ízesített szivart, mert az teljesen elveszi az ízérzékelését, és elnyomja az ízeket. Ugyanúgy, hogyha mondjuk egy vizet, vagy bármilyen tiszta alkoholt iszol, ugyebár az első évad 5. részében ott van a szivar etikettünk, amit ajánlok figyelmetekbe mindenképpen, és Attilával, szivarszommeliével csináltuk, Szabó Attilával, és abba is elmondjuk azt, hogy minden szivarhoz maximum tiszta italt iszunk, tehát cukor nélküli tea, víz, kávé, cukor nélküli vagy tej nélküli kávé, alkoholok, tiszta alkoholok, semmilyen szénsavas italt nem használunk, ugyanis ezek mindig arra törekszünk, hogy minél kevesebb ízt vegyenek el, és minél kevesebb ízt változtassanak meg a szivarok a mi esetünkben. Ezért is a szivaretiketbe illetlenségnek hozzák föl például azt, hogy mondjuk belemártod a szivarodat az italba, illetlenségnek és tiszteletlenségnek a szivar készítői irányában, és talán az utolsó, ami a legfontosabb, hogy tiszteletlenség a szivar készítői irányába az, hogyha a szivart mondjuk a tenyeredbe raksz alkoholt, és abba forgatod bele a szivart, belemártod a szivart. Lehet, hogy te így jobban élvezed a szivart, viszont akkor nem a szivart élvezed egyből, mert nem azokat az ízeket adja neked. És akkor, hogyha iszol, akkor az teljesen más, mert hogyha te mondjuk megiszol egy szivart, és mindig a szivart úgy kóstoljuk, hogy először megisszuk mondjuk az alkoholt, és utána szívunk vele a szivarba, mindig a második az, amihez képest hasonlítjuk. Tehát adott esetben, hogyha én a szivart akarom kóstolni az itallal, akkor először az italt iszom meg, és utána a szivart szívom, és így adja ki a szivarnak az ízét, és azt mindenképpen kell tudnunk, hogy minden egyes ital, még a víz is vesz valamennyi ízt el, és ad valamennyi ízt, tehát erősít valamennyi ízt. Még egy ízesített szivarnál rettentően sok már eleve íz elveszik abból, hogy ízesítve van a szivar, és csak az ízesített rész jön létre. Én nem tanácsolom, és nem is tanácsoltam soha senkinek az ízesített szivaroknak az elszívását, annak ellenére, hogy fogunk szerintem olyan részt is tartani. Hát ott majd a fejemet azt szerintem érdemes lesz végignézni, de gyakorlatilag megpróbálunk a szivarmesékbe, hogyha most már így be is tudunk indulni, és meg is tudom normálisan vágni a műsorokat, akkor próbálunk abba az irányban elmenni nektek és veletek, hogy ez minél
több és minél jobb legyen, minél jobban tudjátok átlátni a szivarokat. Magyarországon kapható szivarokat is fogunk tesztelni, olyan szivarokat is, amiket a környező országokba tudtok beszerezni, vagy hogyha nagyon szeretnétek, akkor tényleg talán lehet, hogy valamikor távolabbra is kell menni szivarért. De vannak egyes szivarok tényleg, amiket érdemes az embernek az életébe kipróbálni, hogyha már szivarozásról beszélünk. Én szerintem, szóval visszatérve és így elkalandozva, ezt szerintem már az első évad alatt megszokhattátok, hogy mindig elkalandozom. Szóval a válaszodra, én a kezdőknek nem ajánlom az ízesített szivarokat abszolútba véve, nem is gondolom azt, hogy azt kellene szívnia valakinek, mert az nem biztos, hogy abba az irányba fogja elvinni az egyéneket, hogy szivart szívjon később, ízesítetlen szivart szívjon később, sőt lehet, hogy azt fogja keresni azt az ízvilágot egy szivarba, amit akkor érzett, és itt talán lehet, hogy nem lesz jó út, de meg lehet próbálkozni vele, de talán te mondhatnád el, hogy én neked először nem ízesített szivart adtam. Így van. És neked ez hogy esett, vagy éppenséggel ez úgy, mint egy kezdőnek, hogyan fogtad fel? Tehát mi volt az íz először? Hát én teljes mértékben rád hallgattam. Egyértelműen. Hogy vágjam meg, hogy gyújtsam meg. Már az első szivaromat is én vágtam meg. Próbáltam úgy, hogy te is, próbáltam ellesni azt a technikát. Ezt a skalpolásnak a technikája volt, egy késsel való vágás, ami az egyik legnehezebb technika volt, és Noella már az első szivarját úgy próbálta megvágni, ami sikerült is neki. Én amikor még mindig visszatérek a cigarettázásra, hogy én nem mentolos cigarettát szívtam, hanem rendes dohányízű cigarettát, szóval én azt szerettem. Én ezeket az ájkoszokat, amik bejöttek, ami ugye kukorica szárból van, vagy miből van, ugye? Kukorica részéből van. Én ezeket egyszerűen nem szerettem, tehát én erről le is tettem elég gyorsan. Úgyhogy magát az illatát mindig szerettem, így nem óckodtam tőle. Tehát nekem jó élmény volt az első is, de szerintem ezt te is elmondhatod, mert elszívtam az egész szivart. Sőt, körömig szívtad, hogyha jól emlékszem. Igen. És az egy Oscar Valdárez 2012 citromsárga Connecticut volt. Connecticut volt, igen. Mit javasolsz két különböző szivar között italnak? Hogyha mind a két szivart teljes mértékben szeretné élvezni a fogyasztó. Mármint ízélményben. Ez egy jó kérdés. Ilyet még nem kérdeztek soha. Pedig aztán elég sok helyen tartottam már előadást. Mit javaslok két szivart? Tehát, hogyha mondjuk lerakok egy szivart, van egy fél óra közte? Nincs. Tegyük fel, hogy úgy szivarozik az illető, hogy mi szoktunk a szivarklubban. Hogy van közötte mondjuk 5-10 perc. Lehet ez két kubai szivar is, lehet ez egy kubai és egy nikaraguai szivar is. Általában a felépítése a szivar sornak, mert hogy szivar sorról beszélünk ebben az esetben már, akkor amikor egy darab szivart szívsz, akkor nyilván nem beszéltünk szivar sorról, akkor csak egy szivarnak az elszívásáról. Ha már 2, 3, 4, 5 vagy több szivart szívsz el egy este, vagy egy nap, akkor már szivar sorról beszélünk. A szivar sornak az összeállítása az mindig úgy kell történjen, hogy gyengébbtől mész az erősebbig, és ez etikett, illetve nem csak etikettnek az átgondolása, hanem csak beszéljünk egy étteremről, hogyha bemész, és eszel egy halászlevet, egy húslevest, bármit, és mondjuk te szereted azt atomcsípősen, sőt, ilyen Reaper paprikából raksz bele mondjuk 3 fejet és beleörlöd, mert te így szereted, akkor azt megeszed azt a paprikás levest, viszont utána a következő ételnek, a főételnek az ízét már nem fogod érezni, csak ezt a szétmart paprikás ízt, mivel az ízlői bimbóid, azok szét fognak robbanni szinte. Tehát innentől itt teljesen kimerülnek, így van. Ami azt jelenti, hogy egy szivarsor esetében mindig egy gyengébbtől építjük fel a szivarsorunkat a legerősebbre, és mindig a búcsú szivar, vagy kilépő szivar, vagy mondjuk így, hogy a kilép tényleg a befejező szivar, az mindig a legerősebb szivarunk legyen. Akkor én mindenképpen két irányból támadnám meg ezt a dolgot.
vagy mindenképpen kávét ajánlanék, espresszó kávét, és azért, mert az nem változtatja a szivaroknak az ízérzékelését, és a kávébab, a kávé az egy kicsit kiegyenlíti az ízérzékelésünket. A nyelvnek 4 része van ugyebár. Van egy nyelvhegy, a 2 oldal és a középső rész, aminél igazából először úgy gondolták, hogy megoszlik az ízérzékelésnek. Akkor, amikor az 1900-as évek elején elkezdték, 1800-as évek végén elkezdtek a nyelvnek az érzékelésével foglalkozni, akkor 4 részre osztották a nyelvnek az érzékeléseit, 4 zónára, és mindegyiknél meghatározták azt, hogy te melyik résznél mit érzel. Azonban 1930-as és az 50-es évek környékén kezdett el ez megváltozni, és azt hiszem, hogy 1970-es években volt, de lehet, hogy hülyeséget mondok, akkor, amikor megváltoztatták ezt teljesen, és azt mondták, hogy mind a 4 érzékelési zónába minden ízt érzünk, csak nem mindegy, hogy milyen spektrumban fogjuk ezt érezni, milyen erősségben fogjuk ezt érezni, és nem lehet azt mondani, hogy különböző helyeken érzed a nyelvednek, mert mindegyik részével érzed a nyelvednek, és a kávé az, amelyik egy kicsit kiegyenlíti ezt az érzékelésünket, míg a másik irányból mennék, hogyha mondjuk teljesen le akarjuk tisztítani az érzékeléseinket, akkor viszont egy jéghideg szénsavas vizet ajánlanék mindenképpen. Citrommal, így van, citrommal, jéggel szénsavas vizet ajánlanék, mert a szénsavas víz az, ami nem fog hordozni magába igazából semmi olyan külön ízérzékelést, ami mondjuk a következő szivarunkat befolyásolja, viszont a szénsav az viszont olyan szinten letisztítja a nyelvünket és az ízérzékelésünket, illetve az érzékelő bimbóinkat olyan szinten kitisztítja, hogy utána teljesen frissen tudunk belemenni akár egy szivarba. Én ebből a 2 irányból támadnám meg, lehet azt, hogy a 2-t is megpróbáljátok, de ez mindenkinél egyéni, és mindenkinél azt mondom, hogy ez külön beállítottság, mert vannak olyan emberek, akik, és én is ismerek jó párat, aki egész végig light kólát iszik a szivarozás alatt. Én a light kólát abszolút nem ajánlanám, nem is mondanám azt, hogy jó választás egy szivarozás alatt. Vannak, már mutattunk is be az első évadban olyan szivart, aminél light kólát ittam direktben, nem, pontosabban félcukrozott kólát ittam direktben, mert hogy cukros kóla volt a hozzáillő szivar, és mert hogy olyan jegyeket adott ki magából, de gyakorlatilag meg lehet ezt is próbálni. Nyilván ez megszokás kérdése, és megszokás az, hogy te mit fogsz hozzá fogyasztani, és pont ez benne a lényeg, hogy mit szoktál meg. De hogyha te abba az irányba indulsz el, hogy tényleg ízérzékelésben akarod ezt az egészet teljesen kihozni, akkor pedig mindenképpen azt mondanám, hogy vagy szénsavas, jéghideg, citromos ásványvíz, vagy mindenképpen kólát mondanék. Cukros, vagy mindenképpen kávét mondanék, egy eszpresszót. Neked mi vált be? Milyen ízek? Te ha jól tudom, érted? Ha jól tudom, te szereted hozzá a bort. Igen. Hogy miért pont a bor? Miért a bor, és mit ad? Megint játszok a hamuba. Ja, közben, elnézést. Kicsit félre. Közben nekem félreégett, amit le is fényképezek megint nektek. Így próbálom majd bevágni a műsorba. Próbálom minél kisebb erővel megvágni ezt a műsort, hogy minél előbb kikerüljön. És hogy minél jobban lássátok azt, hogy például most már nem akarok nagyon olyan dolgot tenni a műsorba, vagy olyan úgy várni másokra, hogy másokra várjak a vágással, vagy bármi hasonlóval. Az első évadot is én vágtam meg, ezt az évadot is megpróbálom megvágni. Hogyha átmentek a YouTube-on a Dany Building oldalra, DANY Building oldalra, akkor ott láthatjátok, hogy jó pár sorozatunk van. A legújabb sorozatom az per pillanat az Edzésnapló című sorozat, amit tisztán én vágok. Annak a különlegessége az, hogy ingyenes edukációt nyújt a sportban mindenkinek, illetve mellette most már a 27. résztől, ugyanis én verseket írok, a saját verseim vannak az én általam megzenésített zenével, és az AI-t használva felénekeltetem ezt, ami egy eléggé komplikált, és te azért látod, hogy van, amikor több napig is próbálgatom a zenéket összerakni. Ezelőtt az volt a probléma, hogy mindig copyright zenét, amire azt mondták, hogy nem copyright zenét raktam bele, és így teljesen vagy
veszélybe került a csatornám azzal, hogy le fogják tiltani, de most próbálok egy olyan irányba menni, hogy saját verseimet megzenésítve rakom a videók alá, viszont ott nyilván edzésről van szó, ezért rokkosítva rakom elé. Itt is ezt a tendenciát fogom erősíteni, ami azt jelenti, hogy a saját zeneim lesznek a háttérben, saját verseim megzenésítve lesznek a háttérben, viszont kubai alapokkal, vagy éppen szalszás, vagy jazzes alapokkal próbálom ezeket majd összerakni, úgyhogy majd szerintem már most is, hogyha hallhattátok egy-egy részben akár. Szóval... Visszatérve a boros kérdésre. Így van. Hát semmiképpen nem édes bort szoktunk inni egyébként, hogyha szivarozunk, legalábbis én, de te sem. Inkább egy száraz, gyümölcsösebb bort, és nekem kicsit olyan talán, mint egy citromos víz a savassága miatt, és nekem jobban kihozza. Kicsit olyan, mint hogyha így felfrissítené a szivart. 1 óra 12 percnél esett le a következő. Most már szerintem lassan hamuba fogok fürödni. Hamuba sült pogácsa leszek. A félreégés miatt is, illetve a leesés miatt is ezt mindenképpen meg akarom nektek mutatni. Megint létrejött egy olyan rész, ami tegnap a fejrésznél jött létre. Szerintem ugyanott tartunk. A fejrésznél jött létre, az pedig egy ilyen teljesen el nem égett külső részt hoz létre. Hát most sajnos ez ilyen, úgyhogy most megpróbálom ezt lehomuzni nektek. Te is most már lehomuztad magad. Én? Hol? Jobb combot külső része. Úgy. Szóval szerinted miért a bor? Mert én ezt tudom mondani, hogy van egy kis savassága, és úgy felfrissíti az ízeket nekem. Miért ő egy bor szivar mellé? Hát Milyen szivar mellé? abból indulunk ki, hogy magyarok vagyunk, akkor nyilván nekünk azért sokkal egyszerűbb egy bor, vagy egy francia bor, vagy bármi hasonló. Én per pillanat, meg te is Simontornyáról származó borokat, termelői borokat iszunk, ami azt jelenti, hogy nincsenek palackozva. Aranyminősítést kap a bor körülbelül 30 éve, folyamatosan, ami azt jelenti, hogy a megyei versenyben, és hogyha borvidékekről beszélünk, akkor régen volt a tolnai borvidék, ami Szexárd központú volt, azonban kb. 90-es években volt az, amikor ketté vált, és lett egy északtolnai, vagy egy tolnai, egy északtolnai borvidék és egy tolnai borvidék, vagy szexárdi borvidék pontosabban, és a szexárdi borvidékhez is teljesen más borok csatlakoznak, mint például egy északtolnai borvidékhez. Mi is Simontornyán egy északtolnai borvidékről beszélünk, ugyanis a Dunántúli dombság az Dunántúli dombság lába Simontornyánál van megvetve, és onnantól indult, tehát azért is szép, én ezért szeretem Simontornyát, például, hogyha drónozni akar valaki, akkor az egy gyönyörű képeket, én is nagyon szép képeket csináltam, nagyon szép videókat csináltam, még annó, ami azt jelenti, hogy a tolnai dombság az konkrétan Simontornya siójától indulva indul el fölfele a szőlőkbe, és egy nagyon gyümölcsös, mégis száraz bort tud létrehozni, és nagyon sokan kóstolták már a borainkat, az rettentő jó volt, és nekem mindig az a legérdekesebb, hogy aki nem szereti a bort, az is elkezdi ezt a bort szeretni, de ezt te tudod tanúsítani is, hogy nagyon sokan voltak már így, hogy hú, én nem akarok bort, és akkor mondtam, hogy egy kortyot csak kóstolj meg, és megkóstolta, és utána megívott 2 decit belőle. Magasabb alkoholtart. Kénytelen volt egy pohár bor. Igen, én általában, hogyha töltök egy bort, az 2 decit szoktam tölteni minimum. Szóval, hogy miért is a bor? Én is a savasságát mondanám, hogy egy kicsit letisztítja az érzékeléseinket, és egy kicsit nyilván a bor is elvesz nagyon sok érzékelést, és nagyon sok érzékelést ad hozzá, de az édes ízeket sokkal jobban kihozza, és mivel emberek vagyunk és gyarlók, ezért nem a keserű ízt fogjuk szeretni, hanem az édes íznek a megjelenését. És hogyha egy ételről beszélünk, akkor ugyebár mindenképpen beszélünk
alaprészről, egy édes részről és egy savról, és a sav megjelenik a borban, míg megjelenik az édes íz is valamennyire, és ez az édes ízt sokkal jobban fogja generálni, illetve feljebb fejleszteni. Én azt mondom, hogy egy tökéletes választás tud lenni a bor ilyen szempontból, de nyilván olyan bort kell mindig inni, ami illik a szivarhoz. Nagyjából ennyi. De nevessük el, mert én szeretem az édes borokat is, nevessük el a Tokai 6 puttonyos termelői asszút. Termelőit, nem palackozottak. Milyen szivarhoz javasolnád az édes bort? Ha már borokról beszélünk. Ugyebár én nem vagyok sommelier, de gyakorlatilag én csak egy szimpla cigar aficionado vagyok, aki mondjuk naponta 2-3 szivart, 1-2-3 szivart szível. Ma az első, úgyhogy veletek indítottam. Noellának is, úgyhogy mindenképpen. Én mindenképpen, amit javasolnék egy édes borhoz, az mindenképpen egy Maduro szivar lenne, vagy egy nagyon erős szivar, aminek mondjuk nagyon erős jegyei vannak, legyen az egy földes, bőrös, kávés, étcsokoládés íz, ami például ez is. És az talán megadja a gyümölcsösséget? Az megadja azt a gyümölcsösséget, és előhozza azt a gyümölcsösséget, ami talán egy édes egyensúlyt tart ezáltal, és ezáltal a sav és az édes jelenléte, de mégis a kesernyés ízek is benne vannak. Neked egy elég erős félreégésed van. Ezt is, ha megengeded, akkor mindenképpen lefotóznám, hogy a saját nézőink ezt lássák. Majd a kezeinket azt remélem nem tudjátok össze keverni, mert nekem azért nem ilyen körmeim vannak. És sunkó ujjaim vannak. Szóval Noellának megjelent így a test vége fele egy erős félreégése. Én ezt még nem korrigálom. Viszont nekem le kell szednem az alsó gyűrűt. Egy kicsit előrébb vagy ezáltal a leégéssel. És hogyha így ég le, akkor én nem látok benne alagutat. Nem. Per pillanat. Mit tapasztalsz így a testbe? Égés, küllem, hamu, bármi. Nekem tegnap nem égett félre. Itt az utolsó harmadnál repett végig konkrétan, ami után nem sokkal én le is tettem. De körülbelül szinte ugyanakkora részt tettünk le a szivarból. Én egy olyan 4 centit, te egy 5,5 centit tettél le. Igen. Neked 2 óra 1 perc volt a tegnapi szivar, nekem 1 óra 50 perc, 1 másodperc. Csak hogy pontosak legyünk. Uh-huh. Nekem jobb a mai szivar, attól függetlenül, hogy teljes mértékben egy ilyen 2,5 centis félreégésem van jelenleg. Sokkal jobb. Sokkal bővebb a füstje, élvezhetőbb nekem az íze is. Nekem itt a test vége felé nagyon földes volt, ez a nyers íz, amit beszéltünk is már. Nekem sok volt. Monoton is volt, nem mondom azt, hogy több íz van benne, mint tegnap, de kevésbé földes. Mit mondanál Mara? Melyik részére? Eddig a szivarra. Én tegnap se adtam rá rossz értékelést, akár árérték arányba, akár ízre, amit beszélt. 76 pontot adtál. 76 pontot adtam rá. Majd erről is beszélünk hogy hogyan értékeljük a szivarokat. De én eddig meg vagyok vele elégedve. Nekem is sokkal jobb a mai szivar, mint a tegnapi. Talán lehet, hogy azért, mert tegnap sokkal többet vártam volna tőle. Lehet, hogy azért, mert máshogy is viselkedett az a szivar. Ahogy elmondtam, nagyon sokat kellett benne szívni, és nekem a folyamatos attól félelem, hogy túl sok levegőt kap és elalszik a szivar, az én általában 3-as, 4-es, 5-ös pöfékelésekkel szívtam a szivart,
amit én alapjában nem szeretek, én 3-as szívási technológiával szoktam szívni, amit szintén a 5. rész etikettjében is elmondok, de az első évadban is elmondtam jó párszor. És ma egy mérhetően jobb részt adok rá. Az ízek nekem nem annyira változatosak, most ez a földes íz, vagy inkább ez a földes bőrös íz, mert ezt nem tudom így nagyjából beazonosítani, melyik lenne az erősebb. Ez az, ami most per pillanat még mindig él, és ez az íz, ami talán markánsan meghatározza a szivart. Nagyon minimális a kávé már nekem. Most már igen, nekem is a kávé az már talán eltűnt szinte, de még azért valamennyire érezni. Az étcsokoládét még a tegnapiban sokkal jobban éreztem, a maiban nem. A maiban nem érzem annyira, talán vagy a lábrészénél éreztem az étcsokoládét. A krémesség az nekem, és most megpróbálom ide hamúzni. A krémesség az nekem nem volt annyira jellemző már itt a test részénél, mindenképpen csak a fej részénél volt említhető a krém. Nekem ezt korrigálnom kell. De lefotózhatod. Fordíts rajta, kérlek. Megvan. Szóval a szivar értékelése. A szivar értékelésénél mi 10 pont, vagy 10 különbséget, vagy 10 mérvadó jellemzőt szedtem össze annó, amikor én úgy gondoltam, hogy elkezdem a szivarokat értékelni. És ezt megpróbálom nektek így nagyjából elmondani és láttatni, hogy mi alapján hozom létre. Az első az a méret. A méret az nem azt pontozzuk, hogy mi a mérete a szivarnak, hogy mondjuk egy Churchill az jó, egy Short Robusto pedig rossz, hanem a saját ízértékeléseinknek az íznek a kiteljesedésének a mérete. Tehát adott esetben mondjuk, hogyha nagyon kevés változás van benne, és nem tudja teljes hozban ezt hozni, nem tudja azt megcsinálni, hogy a teljes részben kihasználja azt a nagyon hosszú időt, hogy azokat a változásokat terítse meg a szivarral, akkor az rossz pontot kap. Tehát mondjuk azt, hogy vannak olyan szivarok, amik robustóban sokkal értékesebbek és sokkal jobbak, legyen ez egy Liga Privádánál egy Pig, aminél sokkal jobb ízeket kapsz, mint például egy Churchill vagy egy Toro méretnél. Toro, azt hiszem Toro van benne, lehet, hogy megköveztek, de szerintem Toro méret van benne. És ez az első, ez 1-től 10-ig adható. A második a sodrás, szó szerint ezt írtam. Erezettség, jól összedolgozottság, szivarhamu, hogy esik le, hányszor, a fej kialakítása. Itt nagyon fontos ezek a szempontok, hogy a sodrásnál erre gondoljunk, ne arra gondoljunk, hogy mondjuk adott esetben hogyan sodorták meg a szivart, mondjuk ezt a szivarnál ennél az milyen elfelejtettem. Melyikre gondolsz? A technológiájára. Entubár. Entubár. Látjátok, én sem tudok mindent. Szóval nem az Entubár technológiát értékeljük, hanem az, hogy ez hogyan tudja kiteljesíteni a saját szivarját, és ez nekünk mit ad. Harmadik értékelés, szintén ez mindegyik 1-től 10-ig adható. Harmadik értékelési pont az ár-érték-arány. Ezt nem kell magyarázni. A negyedik a minőség. Szó szerint úgy írtam, mind a szivargyűrű csomagolás, doboz kialakítása és természetesen a másik összetevő, vagy a szivar íze, az élvezhetősége milyen. 5 pont jár a külső jegyekért, 5 a belsőkért. Belső jegyek esetében mindenképpen meg kell említeni a sodrást, mint kinézetet, mint pedig levegőztetés szempontjából azt a szivart, amit meg kell fúrni vagy szeleljen, azt nem lehet jó sodorhatónak vagy jó sodrásnak nevezni. Azt hiszem, ezt sem kell ezen felül nagyon elmondani. Az 5. értékelés az élmény. Hogy ajánlom a szivart, melyik rétegnek, kezdő, haladó, szakértő, esetleg mind a 3 rétegnek, akkor nyilván sokkal több pont adható érte. Nagyon fontos szerintem, hogy ne csak egy kezdő tudja élvezni a szivart, hanem egy öregebb aficionádó is.
aki nem csak egy összekötő szivarnak veszi elő, hanem élvezettel tudja elszívni akár magában is, és ami a legfontosabb, hogy a szivart körömig akartuk-e szívni, vagy gyorsabban meg tudunk válni tőle. Ez is a minőséget fogja, és itt nyilván a külső jegyeknél a doboz, a kialakítás, a gyűrű, tényleg azok hogy mit is adnak, milyen rétegnek akarod az előbbi esetben, hogy nézzük. A mostani esetben pedig az élmény, hogy tényleg milyen élményt tud adni egy kezdőnek, egy haladónak, egy szivar aficionádónak, aki naponta 2-3, esetleg 5-7 szivart elszív. Tényleg, hogy hogyan tudják ezt alkalmazni, hogy csak azért veszed elő, hogy legyen egy szivar a szádban, adott esetben a munka közben, vagy nem. Hatodik értékelési pont a játékosság. Ez az ízekkel való játék. Rossz, az azt jelenti, hogy homogén vagy konstans ízek vitele az elejétől a végéig, és itt hagynék sok pontot. A másik pedig tud-e meglepetést okozni a szivar, tud-e olyan ízkavalkádot okozni, hogy vágyjunk az újragyújtásra. Tehát, hogyha amikor elfogy a szivarunk, akkor egy másik ugyanolyan szivart meg akarunk gyújtani. A hatodik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hetedik az erősség. És itt nem a szivart értékeljük, mint erősséget, hogy például adott esetben a legerősebb szivar az 10 pontot kap, a leggyöngébb szivar 1 pontot, hanem itt szintén a szivar méretéhez, a szivar íz élményéhez nem nevezhető jó szivarnak azt, amelyik teljes nikotin erősséget ad, mégis elveszi az ízeknek az erősségét. És itt mindig az erősségnél 2 íz, vagy 2 részre tudjuk bontani. Erősség a megjelenő ízeknek az erőssége, és a nikotinnak a megjelenése. A nikotinnak olyan szinten kell megjelennie, hogy mellette az ízeknek az erőssége is elő tudjon bújni. Minél nagyobb nikotin tartalom van egy szivarban, annál kevesebb ízt tud előhozni, de vannak olyan szivarok, amelyek magas nikotin tartalommal, például Bolivár, magas nikotin tartalommal is nagyon jó ízkavalkádot tudnak előhozni, ezek magas pontra értékelhetőek. 8. az ízérzet, ez némi áthajlás az élmény között, de itt szigorúan azt értékeljük, hogy mennyi íz jelenik meg a szivar elszívása közben. 9. az égés, égette a szivar a végéig, elaludt közben, ha elaludt, akkor a szél vagy a hideg idő miatt, mert akkor nem számít hibának, hiszen a körülmények csak másodlagos tényezők, vagy esetleg erős szélben is égett végig elalvás nélkül, mert akkor ezért pedig pluszpont jár. Szerintem ezt se kell nagyon megindokolni, illetve az utolsó a füst. Füst tömörsége, áthatósága, láthatósága, és ne feledjük, hogy másodlagosan ide tartozik, hogy a szivar mennyire volt átszívható, mennyi levegőt engedett be, és ezáltal mennyi füstöt tud szülni. Ahogy látjátok, a különböző pontok között áthajlások vannak, és az pont azért van áthajlás, hogy egyes pontokat vagy tudja generálni fölfele, vagy tudja generálni lefele, vagy lenyomni lefele, és pont ez benne a lényeg, hogy nem csak egy bizonyos részt értékelünk, hanem ezekkel való egybehajlást is tudjuk értékelni. Ez fogja megadni a szivarnak a teljességét. Én úgy gondolom, hogy én azért hoztam létre ezt a pontozási technológiát, mert így függnek az egyes pontok saját maguktól, illetve másik pontoktól is, és ezáltal tudod megadni a szivarnak a teljes spektrumát, a teljes ízzeltelítettségét, minőségét, a füstjét, a sodrását és mindent, és ezáltal tudod láttatni a szivart, hogy igazából tudod-e ajánlani, vagy nem. Ezért lehet például az első évadban volt a Casa de Garcia, egy magas pontozású szivar tudott lenni az olcsó árkategóriájához képest, mégis a Habano S-szál gyártja, aki ugyebár egy Rómeó és Júliát is gyárt, vagy például ebben az esetben vegyük a Christoph szivarokat, akik például a különböző részben kiadásnál meghatározzák azt, hogy milyen ízek nem szerepelhetnek például benne, és mégis szerepelnek, ezáltal nyilván negatív pontozás jár érte. Úgy gondolod, hogy jó vagy nem jó? Hibáztam vagy nem hibáztam? Nyilván. Vagy te hozzáadnál valami mást? Értékelésben nem. Nekem az a kérdésem, hogy érdemes-e egymás után 2 ugyanolyan szivart szívni? Attól függetlenül, hogy ízlik-e, vagy sem. Volt már olyan szivar, hogy elszívtam volna még egyet belőle, de az nagyon kevésszer volt. És azért, mert azt az ízt akartam visszakapni. És az nyilván az áll közel hozzám. Mert
nektek is teljesen más pontozásotok lesz, és itt pont azért jó az a műsor, hogyha vágatlanul leadjuk nektek, mert velünk együtt tudjátok élvezni a szivart, meghallgathatjátok azt, amit mi is gondolunk a szivarról. Adott esetben nagyon sok olyan visszajelzés volt, hogy az első évadnál voltak olyanok, akik többször is megnéztek egy-egy műsor részt, vagy egy-egy részt abból a szivarból, amit éppen szívtak, mert hogy úgy gondolták, hogy ha mégis egyedül szivaroznának otthon, de mégsem egyedül akarnak, akkor ez egy tökéletes pont lehet nekik az, hogy elindítják ezt a műsort, és együtt szivarozunk akár. És volt már olyan, hogy bementem a szivarklubba, és azt mondta az egyik illető, hogy bazd meg, Dani, én rengeteget szivaroztam veled, és nekem nem esett le. És így néztem, és így nem emlékszem rá. És így mondja, ja nem, te nem emlékezhetsz rá, mert te nem szivaroztál velem, én viszont szivaroztam veled. És így a műsorra gondolt, hogy nagyon sokszor megnézte azt a részt, és volt olyan, hogy az ő elmondása szerint, hogy elszívott egy szivart, és utána annyira jó volt az a szivar, hogy ő elment még vásárolni egy ugyanolyan szivart, és újra megnézte a műsort. Beléptem a nagyjából azt mondanám, hogy a test vége és a fej változásába, és most megfigyelhető az, hogy ugyanaz van, mint tegnap, hogy mintha el akarna aludni a szivar. Mint hogyha valami hiányozna belőle, és valami, mint hogyha a szivar az teljesen így azt képezné, hogy teljesen elaludjon és teljesen pihenni akarna. Ilyenkor szoktam én alkalmazni, nyilván nem egy ilyen gyújtóval, de megpróbálom így is egy dekantálást csinálni. A dekantálásnak az a lényege, hogy elkezded kifújni a szivart, megpróbálod a benne lévő összetömörödött gázokat kifújni, és ezáltal a szivar újra ugyanazt az ízt fogja kapni, amit a legelején kapott. Nézzük meg. Hát ezzel a gyújtóval nem jó, ezt vihargyújtóval kell megcsinálni. Ilyenkor mindig elszédülök, de még egyszer megpróbálom. Valamennyire égett. Ilyenkor kb. Egy fél percet kell várni, mert a gázok ilyenkor távoznak belőle, és nem szabad visszaszívni a szivart. Kell hagyni egy kicsi pihenőt neki, egy fél perc, egy percet hagyunk neki, és utána a szivar az ugyanúgy fog működni, ugyanolyan tiszta ízeket fog adni. Ezt általában olyankor kell csinálni, ezt a dekantálást, amikor érezzük azt, hogy elkezd keserű lenni a szivar, az a felhalmozódott gázok miatt tud keserű lenni, és ilyenkor szinte ezeket a gázokat kifújod. Egyesek úgy gondolják, és egyesek úgy csinálják, hogy igazából csak szimplán megfújják a szivart. Én nem mondanám ezt egy megfelelő dekantálásnak, nyilván el is kell égetni ezeket a gázokat, és hogyha van benne egy olyan gáz, ami igazából táplálja ezt a égést, és egyre erősebb lesz az égése, akkor szépen ahogy fújod ki, az egyre jobban el fog tűnni az égési felület, vagy az égési rész, és utána látod azt, hogy teljesen kitisztul. Szóval most megkóstolom. Sokkal kevesebb a füstje már. Majdnem el is aludt. El is aludt. Hát ez egy negatív pont. Viszont sokkal tisztább az íz. Azért volt kisebb a füstje, mert elkezdett elaludni. Én is leszedem a kisebb gyűrűt, amire Maduro van írva. Ugyebár, ahogy említettem, ez jobbról balra történik. Ahogy leszedtem, Hát, hogy rajta van
Ahogy leszettem, egy kicsit több enyvet használtak az összeragasztására, és így a szivarnak a borító levele az megsérült, ezt le is fotóztam nektek. Újra bors a fejrésznél. Újra megjelenik az orromban a bors. A krémesség nekem visszajött. A földes bőröst ízt a krémesség elnyomja. Kicsit lejjebb esett, így hogy dekantáltam. Tegnap nem dekantáltál, és nem is volt krém a végén. Most viszont kellemesebb sokkal, mint tegnap. Tegnap kb. Ebben a pozícióba tettem le, mert már annyira unalmas volt. Leszedem a nagy gyűrűt is. Itt is megsértette. Szintén lefotózom nektek. Hát nem tudom, hogy látni fogjátok-e. Aha. Hogy lehet az, hogy laza a gyűrű a szivaron, és mégis megsérti a borító levelet? Nem húzzák meg eléggé a gyűrűt, nem rakják rá, lehet a szárazság miatt is hogy a szivarnak a térfogata egy kicsit összeesik. A gyűrű az, hogy mozog rajta, nyilván, hogyha nem forog el, akkor az már gondolható, hogy egy bizonyos helyen meg van tapadva. Ráfogható a szárazságra is, hogyha szárazabb lenne, mondjuk egy 60%, 55% esetében, 67% esetében még nem mondom, hogy akkora a térfogat veszteség lenne. Tied megint félreégett, azt is lefotózzuk. Meg is van. Ez a félreégés egy kb. 2,5 centis félreégés a te esetedben. Ellentétben az pozitív, hogy attól, hogy megsérül a szivar, vagy attól, hogy elreped a szivar nekem, attól nem jön ki rajta füst, és nem történik egy külső résznek a plusz levegője, plusz felsértése, tehát a kötőlevél az eléggé jól tart, ha már a borítólevél nem is annyira. Viszont ez a bors az megint bántó. Már olyan szinten létrejött ez a borsíz, hogy előkerül a papírzsepi. Nekem is van egy enyhe félreégésem. Szintén. De azt még szerintem korrigálni fogja. Azt korrigálni fogja, csak azért mindenképpen megéri lefotózni.
Mit gondolsz arról, hogy a nők úgy gondolják, hogy a szivarozás az nem nőies? Szerintem csak annyi lehet benne, hogy nem látják, hogy túl sokan szivaroznának, mint nők. Az kevésbé nőies, amikor cigarettázik egy nő, szerintem. Meg hogy amikor cigarettáznak általában az emberek, amikor cigi szünetük van, amikor gyorsan el kell valamihez nyúlni. Akkor ez nyilván egy pótcselekvés. Talán a szivarozás kevésbé tekinthető pótcselekvésnek. Nyilván ez is adhat egy csúnyán mondva függőséget, de mégiscsak inkább egy pozitív élmény, egy ilyen nyugalmi állapotban ül le valaki szivarozni, és nem menet közben. Nem is bírnám mondjuk túl sokáig. Mondjuk azt, hogy a 2 órás szivarozás, ami például most is lesz, vagy 1 óra 50 perces, hogy tegnapról kiinduljak, azt nem lehet stresszben eltölteni, és inkább a stresszt hoznám föl a mai világnak, hogy azért szeretik az emberek az IQOS-t, meg a szivarokat. Az IQOS-nál nem érzik a ciginek vagy a cigiket és az IQOS-t, azért nem érzik az emberek az idegességet, a stresszt, pedig én nem, mondjuk azt, hogy nem nagyon láttam 99%-os esetben nem láttam embert úgy cigizni, hogy teljesen ki tud kapcsolódni és egy nyugalmi állapotban van, még szivarozásnál 99%-ban nem láttam olyan embert, aki idegesen szivarozott volna. Pontosabban szivor esetében szerintem 100% már még nem láttam olyan embert, aki stresszesen szivarozott volna. Szóval, szerinted mi adja meg azt, hogy mi az emberek nem úgy látják, és hogy te hogy látod? Mint nő. Szerintem az sem mindegy, hogy van felvezetve maga hogy miért is jó a szivarozás. Tehát azért sokan hiába szivaroznak már évek óta, nem látják meg azt a szemléletet, amit mondjuk például te is képviselsz, vagy a szivarklubban képviselnek egy páran. Nyilván ott is vannak kivételek, és nyilván a kivétel erősíti a szabályt, de nem is tudom megfogalmazni neked, hogy miért is. Tehát nincs idejük az embereknek ilyenekre, szerintem, azért a legtöbb embernek. Vagyis nem akar szánni rá időt. Pénze nincs az embereknek, vagy ideje nincs az embereknek? Hogyha azt nézem, hogyha valaki el tud szívni egy doboz IQOS-t, vagy cigarettát egy nap, Milyen árban van most egy IQOS vagy cigi? ezért mondom, ilyen 2500 forint körül van talán. Nem vagyok vele túlzottan tisztában, mert nem szoktam nézegetni, és nem is igazán járok dohányboltokba. De Maximum szivart venni? maximum szivart venni. De hát az nyilván egy külön helyiségben van, tehát így ezeket mi nem látjuk. De ennyiből már lehet, hogy telne egy szivarra is, és hogyha összeadjuk azt az időt, amennyit cigarettáznak, vagy amennyit IQOS szívnak, azt az időt egy szivar mellett is el tudnák tölteni esténként, vagy esetenként. És nem kerülne többe. Időben sem, meg Főleg, hogyha abból indulunk ki, hogy tegnap például, amikor a Cigar Towerben voltunk, akkor vettünk egy Encore-t, EPK Rio Encore-t, és volt egy úriember, aki majdnem 10 darab Casa de Garciát vett, ami körülbelül most 1000 forint környékén, 1200 forint, nem is tudom annak az árát, de ilyen 1000-1200 forint környékén van, és pont ott mondta az úriember az eladónak, hogy ezeket megveszi, mert hogy minden nap elszív egy ilyen szivart, és olcsóbban jön ki, mint a cigivel, és neki az idő az szinte összeadódik. Szóval szerintem egyértelműen csak az elterjedés az, ami akadályozza azt, hogy valaki
nem szivarozik, hanem inkább ájkoszozik, vagy cigarettázik. Meg azért szerintem mindketten láttuk azt, hogy tört be az ájkosz. Azért volt egy elég nagy reklámja is. Hatalmas reklám volt. Egy és robbanó szivarról robbanás. nem látsz plakátot, vagy bármit. Akár egy dohányboltban, mert nyilván az utcán nem futsz össze az ájkosszal se. De én azt is felhoznám, hogy nem látsz olyan ájkosz klubot, mint amennyi szivarklubot. Még hogyha Magyarországon nem is annyira de miért is támogatott. lenne? Arra az 5 percre se. Tehát pont ezért nem, Tehát ennek nincsen kultúrája. a ciginek sincs. Annak sincs. Lesznek majd olyan részeink, ahol a szivar történelmet fogjuk végigvenni. Mind a magyarországi szivar történelmet, mert annak is erős a múltja, még hogyha rossz szivarokat is gyártottak a magyarok. De mindenképpen említésre méltó a magyar szivar történelem is, és a világ szivar történelme is. Úgyhogy mindenképpen lesz, és kövessétek a műsort. Aki eddig nem jelölte be a csatornát, az mindenképpen lájkolja, állítsátok be a csengőt. És hogyha szeretnétek minket támogatni, akkor Patreonon tudtok a Dani Building néven, Patreon.com/DANY Building részen. Mi ezt a támogatást, ezt mindenképpen az új kameráknak a vásárlására, illetve az új eszközöknek a vásárlására fogjuk fordítani. Tehát ahogy tudtok minket támogatni, illetve mi amennyi pénzt tudunk félretenni, annak az eredményeképpen lesznek új kameráink és új technikáink, úgyhogy próbáljuk ezt az egészet fejleszteni, ahogy ezt a kis itteni szivarklubot is megpróbáljuk fejleszteni, mert ez a kis kétszemélyes saját szivarklubunk. Úgyhogy ezt is próbáljuk nektek egyre jobbá és jobbá tenni. Most per pillanat még így vagyunk. Már ez is szerintem egy exkluzív környezet, de megpróbáljuk ezt nektek jobbá tenni. És megpróbálunk különböző helyeken is szivarozni, és megpróbáljuk nektek ezeket Igen, bemutatni. pont ez lett volna a kérdésem, hogy a következő részekben mire lehet számítani. A következő részekben én szeretném azt, hogy az alapszivarozás az minden héten történjen itt legalább egy, aminél megpróbáljuk így, vagy megpróbálom így nektek átadni ezt az egészet, Noellával, vagy éppen a per pillanatnyi vendégeimmel, akár itt egy szarkával. de megpróbálom nektek átadni azt, hogy hogyan lehet szivarozni, és mindig megpróbálok valakivel szivarozni, mert hogyha most van egy ilyen 2 órás szivar, én nem tudnám nektek végig scatmanelni az egészet, hogy élvezetes legyen, de így egyre több részből és egyre több nézőpontból láthatjuk meg. A te esetedben mondhatjuk azt, hogy egy kezdő szivarosnak hogy mégis másfél éve szivarozol, de gyakorlatilag szerintem fontos az, hogy lássuk per pillanat egy kezdőnek a szempontjából is, hogyha ti vagytok egy kezdők, akkor láthatjátok, hogy más kezdők hogy állnak a szivarozáshoz. Szeretném ezt a kis részt fejleszteni. Szeretném azt, hogy mindenképpen egy különböző helyeken tudjunk szivarozni, különböző szivarklubokba tudjunk megjelenni, és ezeket nektek át tudjuk adni, illetve tudjunk körbevezetni titeket. Hogyha átmentek tényleg a Dani Building oldalra, akkor lesznek olyan utazós részek az Edzésnapló című sorozatban, amiben például egy szivarklubot bemutatunk, ez például 1-2 hónap múlva fog kikerülni, maximum 3 hónap múlva fog kikerülni a ciprusi La Casa del Habano Cohiba Atmosphere Meteo Cseh, vagy Igen. Meteo Cseh 25 nevezetű szivarklubnak a bemutatása is. Az ugye az utca, ami így a nevét adja. Az utca, ami a nevét adja, így van, de eredetileg 2019-ben alakult a La Casa del Habano Cipruson, Nikóziában, és én a nikóziai, nem a Paphosziról, hanem a nikóziai szivarklubból, és ahogy láttuk, elméletileg már a török részen is nyílt Girnébe, ha minden igaz, egy szivarklub, ahova el akartunk menni, de azt most nem fér bele. Úgyhogy az egyéni terveim per pillanat, mindig azt szokták mondani, hogy nem mondd el a terveidet előre, mert nem biztos, hogy beválik, sőt olyankor nagy részben nem válik be, de nem gondolom azt, hogy olyan nagy
Ha a gépem tudja ezt kezelni és meg tudom vágni ezeket a részeket, adott esetben pont a vágás az lesz, hogy nem vágom a részeket, csak ezeket a képeket fogom belerakni, mert hogy úgy akarnám nektek szemléltetni a szivarokat, hogy abba az időbe annyi időt töltsünk el a szivarozással, amennyit ti is eltöltötök, és együtt tudjatok velünk szivarozni mindenképpen. És ezért nem akarom megvágni per pillanat. Lesznek vágott részeink is, amik rövidebbek lesznek, de mindenképpen abba az irányba szeretnék elmenni, hogy nektek minél nagyobb spektrumba tudjam bemutatni mind a szivar környezeteket, szivarklupokat, illetve minél több szivart be tudjak mutatni. Lesznek olyan részeink, vagy én szeretnék olyan részeket egyelőre, aminél szivarteszteléseket csinálunk, beszélgetésekkel, és akarok egy olyan részeket is csinálni, hogy igazából nem kifejezetten egy szivarról, csak egy beszélgetést fogunk generálni több emberrel, itt per pillanat egyel, mert ez a kis helyünk ennyire ad lehetőséget, de nagyon szivarkluboknál pedig több emberrel próbáljuk ezeket összerakni. Egyelőre ez a tervem, reméljük, ha Isten is úgy akarja és segít ebben, akkor ezek meg fognak valósulni. Per pillanat HD-ba veszem föl ezeket a részeket. Nem szeretném azt, hogy 4K-ba adjuk le, mert egyelőre nem látom értelmét. Így még nekem is kezelhető, remélem, hogy a gépnek is kezelhető, amivel én vágok. Hogyha nem, akkor sajnos előbb-utóbb kell egy jobb gépet vennem, bár nem gondolom azt, hogy most per pillanat nem lenne jó a gépem. Én amivel vágok, az egy iMac Pro Max M2 Maxa, ami azt jelenti, hogy az iMac Pro-nak a legnagyobb szintje, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez per pillanat jó. A vágás az, hogyha látjátok, illetve majd tapasztaljátok, akkor az egy Final Cut Pro-ba történik, egy megvásárolt Final Cut Pro-ba. Én azért is vásároltam meg, hogy ezeket a részeket, illetve a edzésnapló részeit nektek meg tudjam vágni normálisan. Mi a helyzet a fejrészben? Hogy már így mind a ketten benne vagyunk? Nekem borsos. Borsos, földes. Nekem nincs is már a kávé. Sehol. Én érzem a kávét. Nekem a bors még mindig megvan. Föld, bors, bőr és kávéízek azok, amik erősen jelennek meg per pillanat a szivarban. Van benne, még mindig van benne egy krémes íz, amit mondtam az előbb, hogy visszatért, az még mindig kitart. Sokkal intenzívebbek az ízek így a szivar vége fele. Sokkal jobban tudnak együttműködni. Sokkal jobb, mint a tegnapi szivar. Tegnap szenvedtem, őszinte legyek. És tegnap ezért adtam 57 pontot maximumra. Ma viszont kíváncsi leszek. Ezt talán el is kezdhetjük pontozni. Igen. És erre itt vannak a tolljaink. Stílusosan töltőtollal. Menjünk akkor végig a tiéden. Méret. Hát én ugye tegnap 7-ből 10-et adtam. 10-ből 7-et, pontosabban. Igen. Igen. Én maradnék ennél a 7-nél. Nekem tegnap nem égett félre egyáltalán. A legvégén repett meg. 10-ből 10-et adtam rá. Most a sodrásnál értékelhetném azt is, hogy félreégett. A sodrásnál szó szerint így van, szivar sodrása, erezettség, jól összedolgozottság, szivarhamu, hogy esik le, hányszor, fejkialakítása. Itt igazából lehet értékelni, ez benne van a sodrásban, a félreégés is természetesen. De, ahogy mondtam, egyik pont az a másikkal egybehajlik, úgyhogy lehet ezért nyugodtan. Én ezért most a 10 helyett egy 6-ot adok. Tehát kétszer kellett korrigálnom.
nem kell megindokolni, látja a néző is, Igen. hogy miért. Ár, körülbelül $10 per pillanatnyi ára külföldön, Magyarországon nem tudom, hogy nyilván a Robustónak teljesen más az ára, de maradjunk ennél a $10 környezetnél. 10 per 10, ahogy tegnap is. 8,5-től $13 van vagy $14 van per pillanat. Ahogy tegnap 10 per 10. Minőség. Ebbe ugye beletartozik a gyűrű, csomagolás, ugye a doboz, ezt nem tudjuk, mivel nem dobozzal vettük. Így van, de dobozt azt meg tudom neked mutatni. Szivaríz élvezhetőség. Hát tegnap 9-et adtam rá. De jelenleg egy 7-et tudok. Élmény. Élményre tegnap 7-et adtam, de nekem ez a félreégés, ahogy tegnap neked is volt, ez szintén csak egy 6-ost tud. A doboz az fekete alapon ugyanezekkel a színekkel van Egyébként szép elkészítve. a doboza. Nyers fával van összerakva. Alul van a felső borítólevélnél ezt is kifotózom nektek. És ezt ide is tesszük. Szóval jöjjön a minőség. Minőség. A minőség az egy 7-es. Oké. Élmény. Az egy 6-os. Oké. A játékosság tegnap 5 volt, én most is maradnék ennél az 5-nél. Jobb volt, mint tegnap, viszont ugye voltak olyan hátráltató tényezők, amik miatt én maradnék ennél a pontszámnál. Erősségre ez a 6-os még mindig, ami volt is. Ahogy tegnap te mondtad, hogy a Madurótól egy kicsit erősebbre vártál volna. 4 per 10-zel kezdett nálam, és 7 per 10-zel fejeződött be a tegnapi. Mai ugyanúgy 4 per 10-zel és 6 per 10-zel fejeződött be, tehát egy átlagban 5 per 10-es az erőssége. Én a Madurótól többet várnék, egy ilyen átlag 6-6,5-7-es 7 per 10-et várnék per pillanat. Ízérzet ugyanúgy egy 6-os, mint tegnap. Égés. Én 10 per 10-et adtam, jelenleg egy 5-ös. Ennél a szivarnál. Füstje 10 per 6 volt. Most sokkal jobb füstje volt, így én erre adnék egy 8-ast. És akkor összegezve. Én eljutottam viszont a halálcsókig, ami azt jelenti, hogy a szivarnak az utolsó részénél vagyok. Úgyhogy beleszívom az utolsót, és megnézem, hogy hány percnél tartok. Kettő óra, 0 perc és 7 másodpercnél tettem le. Most a tegnapi 100 per 76-hoz 66 az enyém. Nekem úgy nézett ki a tegnapi, amíg elszívod, addig pont tökéletes. Nekem tegnap a méret 4 per 10, még mindig azért mondanám 4 per 10-nek, mert ettől a szivartól, egy Churchill mérettől sokkal jobban vártam volna azt, hogy sokkal több ízváltozás lesz benne, és sokkal jobban kitelíti az ízek a szivart, úgyhogy 4 per 10. A sodrás 5 per 10, tegnap 2 félreégésem volt ma igazából, és egy megrepedésem ma, egy megrepedésem volt, és kétszer letépte a gyűrű a borítólevelet, és egy darab félreégésem van ma, 7 per 10-et adnék rá. Ár 10 per 10 volt tegnap, és ma is 10 per 10-nek mondanám, hiszen nem változott semmi. A minőség 5 per 10-ről, itt megnézem a dobozt, ami kialakítása, az tökéletesen harmonizál a szivarral. Enyhén erezett volt, azt mondanám, hogy göcsörtösség jellemző, a te lerakásod az 2 óra 1 perc 31 másodperc, 2 óra
0001, 07 volt az enyém, a tiéd pedig 2 óra 1 perc 37, ha jól emlékszem most így. Minőség 5 per 10 volt tegnap, ma sokkal jobb, én egy 6 per 10-et adnék rá per pillanat, sokkal az idézőjelbe. Élmény 4 per 10, ma sokkal jobban élvezhető volt a szivar, ami azt jelenti, hogy nem kellett az elején félnem, akár egy 6 per 10-et is megadnék rá. Játékosság 3 per 10, ma kicsit jobban éreztem az ízeket, viszont még mindig nem gondolom azt, hogy ez a szivar tökéletes választás lenne. 4 per 10-et adnék, erősség 7 per 10, az ma is maradt 7 per 10, ízérzet 4 per 10, ma 5 per 10, égése 10 per 10 volt tegnap, mivel nem a félreégést értékelem, hanem az, hogy kihozta magát, talán maradnék a 10 per 10-nél. Füst tegnap 3 per 10 volt, ma egészen 6 per 10-ig fölmennék, mert tökéletes füstöt adott már az elején szinte, de mégis az a füst, ami volt, az azt mondanám, hogy nem magával ragadó, illetve nem fogott meg. Nekem az értékelésem tegnap 57 volt, 59, 60, 62, 63, 64, 67 per 10. Te mennyit adtál ma? 66. Vagy 67 per 100, na. Neked 66. 66. Második szivarozásunk, tehát az első szivarom az 57 per 100 volt, a mai az 67 per 100. A tiéd tegnap 76 per 100, és a mai pedig 68 per 100. 66 per 100. Ma Noának kevesebbet adott, nekem többet adott a szivar. Nagyjából azt lehet mondani, hogyha átlagot vonunk, akkor az enyém az legyen 53, vagy 63 per 100, a tiéd pedig 66 és 76, akkor az pont 71 per 100. 72. 72. 72, 66, meg 76, az 71. 71 per 100. 71. Tehát nagyjából így értékeltük a szivart, átlagban 63 per 100 lett az enyém, Noelláé pedig 72 per 100. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velünk, nagyjából megpróbáljuk ezt lezárni, minél előbb feltenni. Köszönjük, hogy itt voltatok, köszönöm szépen Luca Máriának, vagy Mária Lucának, Luca Máriának azt, hogy ezeket a szivarokat a rendelkezésünkre bocsátották. Ha szeretnétek azt, hogy milyen fajta szivarokat szívjunk, akkor mindenképpen. Ha van javaslatotok az, hogy hol szívjuk, illetve kikkel szívjuk, akkor szintén írjátok ide alá, a műsor alá, illetve a megjegyzésekbe. Köszönjük, hogy itt voltatok, ne felejtjétek, csak füst és más semmi, és ezzel búcsúzunk. Sziasztok! Sziasztok! Üres, porosz a vezútteraszen, ülök egyedül, némás lazán. Egy magam vagyok testben, s egy magam vagyok lélekben. Szivarom szívom, füst körbelem, hideg szeptember,